Szervusztos kacok! Üdv újra itt! Folytassuk. Hát, nem is tudom, most már lassan nevezhetjük sorozatnak ezt a kis kalandot is. Megint gondoltam, hogy egy kis random Baldur's Gate 3 lesz. Így live-ba ráadásul továbbra egy csodálatos 720p 60 FPS-be. És úgy látom, hogy már is nincs hang. Várjunk egy fél pillanatot, ugye megoldom mindjárt. Mindjárt megoldom, csak ugye most valamiért még lassabban lett a szokásosnál, és ilyenkor... Várjunk. Gyorsan ránézek, hát ha be lehet zárni valami háttérben futó folyamatot, amihez internet is kell, meg mindent is, amit csak lehet bezárom. Aztán elkezdek dolgozni, szóval, hogy legyen hang is, de szerintem hang az azért nincs, mivel le van téve tálcára a játék. Oké, most a szél kiváló, nagyszerű. Be is zárom. És akkor lássuk, hogy tényleg az a baj, hogy le van téve tálcára. Aha, az volt a baj. Hogy van hang, kép, minden nagyszerű, úgyhogy mehetünk tovább. Igazából pont ott van abba hagyva, ahol abba volt hagyva, méghozzá ugye a csodálatos 23-ai adás volt az utolsó. Akkor játszottam Baldur's Gate-et utoljára. Azt fel is raktam YouTube-ra végül, úgy vágatlanul, ahogy éppen volt. Na, akkor let's go! Hát ugye nem nagyon volt megint mostanában itt semmi. Mint ilyen random tesztek voltak, meg ilyen lövöldözések, meg ilyenek, de így olyan, amit kiraktam YouTube-ra is, az nem... Jaj, de volt. Hát videózni elkezdtem, ugye, amit mondtam, hogy lehet, hogy videózás lesz egy ideig, még nincs normális internet. Sikerült egész jó kis... Hát ugye folytattam a Nier Automatát is, meg ugye a befejező része is kikerült a Fallout 4-nek, azok szerintem kifejezetten jól sikerültek, úgyhogy azokat fel is raktam így a napokba. De most voltam rég így Halloween és vagy minden szentek, kinek hogy tetszik, és hát semmiféle ilyen horrorisztikus dologgal nem tudtam szolgálni, úgyhogy arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha megfognánk magunkat és elmennénk a legijesztőbb, legsötétebb helyre a játékba, mert amúgy is az jön, csak azért gondoltam ezt, hogy most így előveszem. Igazából lehet, hogy valami horror játékot is el kéne kezdeni majd így, hogy pótoljam a kimaradást. Ugye tavaly a Dead Space volt. A Dead Space egy... Szerintem kifejezetten jól sikerült ez a végigjátszás. Lehet, hogy most meg a Dead Space 2-vel kellene majd játszani, majd meglátom. Na de most szerintem azt fogjuk csinálni, hogy gyorsan magamhoz térek. Kicsit, hogy itt most mit csináltunk utoljára. Hát ugye utoljára volt a Githyanki krést. Kezeltük a helyzetet. Olyannyira, hogy most már nem nagyon van Githyanki krés, ugye? Vagy crash, vagy ki, hogy nevezi. De jól néz ki az a helyem, hogy... És ugye nem aludtunk semmit azóta. Mégpedig azért... bakker. Ja, ezt a buffot szeretném megtartani minél tovább, mert ahol megyünk, az ott... Nagyon jól jönne ez a buff. Csak most jutott eszembe, hogy nem fogom tudni elkerülni az alvást, úgyhogy lehet, hogy hagyjuk a tervemet. Nézzük, hogy így hogy állok anyagilag, meg ilyen téren. És jól. Arra már nem emlékszek, hogy eladtam el a nálam lévő cuccokat, de úgy néz ki, hogy nem, mert itt van ez a Githyanki kardok, meg minden.
És hát nem tudom. Keresnünk kell majd egy jó helyet, ahol el lehet adni ezeket jó drágán. Nem tudom, hogy ez mikor lesz. Nem most, mert most megyünk egyenesen a sötétségbe, hogyha lehet. De van egy olyan érzésem, hogy nem fogunk tudni egyenesen a sötétségben menni, mégpedig azért, mert... hogy nem tudom, lehet, hogy tudunk, megnézzük mindjárt. Ugye HP ügyileg jók vagyunk, rajtunk van a buff, viszont nincsen már pihenésünk. Nem tudom, hogy állunk így spell slot ügyileg, nem túl jól, mivel már nem tudom használni a Magic Missile-t meg ilyeneket. Nem baj. Én beszéltem mindenkivel a rész végén. Mondták, hogy mekkora király vagyok, hogy tudtam kezelni a helyzetet. Nem tudom. Lehet beszéltem velük, mert azt szerűen tudni mondott volna valamit, hogy elsütöttem egy olyan fegyverzetet. Ősi fegyverzet. Egy fél pillanat gyorsan ránézek, hogy minden megy rendesen, mert ugye ilyenkor mindig ez van, hogy rá kell néznem, mert nem bízok a rendszerben. Ti se bízzatok a rendszerben. Dropped frames vannak. Dropped frames, az sose jó. Mi a fene van már? Megyünk. De most a szokásosnál is fosabb a net. Az miatt van ez. Mindjárt ránézek, hogy mennyire komoly ez a hiba. Kiváló tira pitchen, úgyhogy lehet, hogy csak egy pillanatnyi ingadozás volt. Hát ez sajnos ilyen lesz. Ilyen vagy semmilyen, ezzel nem tudok mit tenni egy jó ideig. Most már este 9 óra van, lassan lehet, hogy jobb lesz. Minél később van, annál jobb. Azt néz, hoppá! Oly, ingadozót ír most, az nem jó. Kiválót szeretem, nem az ingadozót, ne ingadozzá. Oké, hát szerintem megyünk, ahogy csak tudunk, aztán lesz, ami lesz, úgy vagyok vele. Nem tudok más csinálni sajnos. Ugye itt, nem tudom, csináltunk nagy mentést? Nem nagyon, ugye? Csinálok egyet. Biztonság kedvéért, hogyha nagyon vállalhatatlan lenne az adás, akkor lehet, hogy majd újra veszem, de nem nagyon akarom újra venni. Na mindegy. Szerintem menjünk ki. Akkor a néninek el lehetne adni dolgokat, ugye, aki itt van délen. A néni. Ki még él, mert szerencséje van. Szerencséje van, hogy nem követelte a tojást. I trust that an early payment has ensured swift action. Mert mondhatnánk, hogy itt van tojás, de nem adjuk oda neki. Nem. Nyújthatjuk simán. Nem kell neki odaadni a tojást. Biztos nem fogom. Ezt nem tudom, hogy most alapból mindig átáll ilyen barterre valamiért. Ez nem jó. Ezt szeretem a trade-et. Ez a patch óta van így. Hmm. 2314. Ja, ezt vettük meg tőle, azért van ilyen sok pénz, ez a bot. Lehet, hogy használni is kény.
ceremoniális Warhammer, az nekünk már nem kell, van egy olyan érzésem. Ez se kell, ez se kell. Ez marad, ez is. Jaj, meg itt van az új fegyverünk, ugye? Ezzel majd odabaszunk. Ez is jó itt, ez a kétkezes. Lehet oda kéne adni lézelnek. Ezzel a izével együtt, hogy a fenébe hívják, Circlet. Circlet. Úgy látom ennyi, amit el tudtunk adni. Nem vagyunk túlságosan gazdagok. Nem mindegy. Happy are we? Very well. Bye bye. Most itt fogjuk hagyni a vénasszonyt. Soha többet nem fogjuk látni, remélem. Azon gondolkozok, hogy merre kell menni. A legrövidebb úthoz, hogy eljussunk a sötétségbe. A sötétség földjére, de ezzel lehet beszélni. Hogy? Jó véresek vagyunk, már 2-3 hete nem fürödtünk. The corpse regards you lifelessly. Ki vagy te? I Igen. summoned them Persek to meg. fight against Githyanki. Na, Githyanki attack ellen. By time Halad lézel. for the others to escape with Ravengard. The corpse remains silent. Nem It does not tudjam. know. General Thom's orders Generátor. to bring him to Skip the and run. absolute. Ki az a generátor? Leader of true souls, chosen of the absolute. Ó, várjál, 3 kérdésem volt. Yeah, még van, akkor 2, ha jól számolom, nem The tudom. corpse remains silent. Ó, hogy baszolj meg. It does not know. Egyben a levesbe. Stumbled upon them. Interrupted training. Didn't realize they were here. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Hát, elég is volt ennyi. Lehet erre kell menni. A sötét. Aha, hirtelen a zene is elhallgatott. Something over there. Valami van valahol, hol? Itt. I'll give it a shot. Igen. Bassza meg, itt van az a vén ember. Nem lehet elkerülni? Várjál. Appicsába. Stay thy Na course igen. a moment to indulge an old Ugye man. most fog jönni Elminster? be velünk a kembe, Very muszáj leszünk same, aludni, Gale. és elveszítjük a A fair buffot. bit miffed Pont he is, ahol, too, amire finding számítottam. himself forced to expose his best pair of boots to so many miles of country road on your Gondol, Kopi. behalf. Honnan jöttél te? Mondjuk ezt.
dare you? How dare This is you? Elminster Ormar, most famed and respected wizard in the realms. Én vagyok a Indeed. Most famed and legkirályvizáda lett respected ember. errand boy, more like. I was bid to spare neither time nor my own self to find you. She sent me, Gale. Oké, Gél, akkor te itt leállsz, beszélhetsz vele, ameddig akarsz. Out Megyünk with it, tovább. Elminster. Jön egy olyan Please. opció. Young man, has your sojourn away from Waterdeep washed away your decorum as well as your patience? Nigh a 10-day I've gone without honest fare, worthy of the name. Kajálni Drank akar. naught but what the sky Kajálni akar, meg quenched inni my az öreg. thirst. Why, some bread, cheese, and a cup of wine would appear unto me sajtot, meg a minden. feast. Na meg Surely bort you akar. begrudge me Na a azt mondjuk meg mite of tudom rest and érteni. repast before I get out with it. Szerintem akármit mondunk, muszáj vagyunk most menni pihenni. Kicsába a Gél. Oh, for the love of... This way then? To your camp. Oh, don't dawdle now, lad. You're the one who's in such a frightful hurry. Oh, nigh on 13 centuries old and he still thinks with his stomach. We'd best follow and see if he's more disposed to speak plainly once it's stopped its grumbling. Várjál. Ó. Ó, hát el lehet küldeni There go our best picsába. supplies. De ott vannak a meg azt mindent, mire odaérünk. De úgy néz ki, hogy nem vagyok muszáj most kempelni. De hát ez rohadt jó így. Akkor mehetünk a sötétségbe. Úgyhogy a buff még rajtunk van. De majd is menni kell majd aludni egyet, mert elég fáradt mindenki. De elég nagy harcokon vagyunk túl. Lehet... Jaj, ne. Hát korán örültem. Hogy néz ki, hogy mindenképpen. A picsába már veletek. Hát nem lesz buff. Now I hope you don't mind my having ingratiated myself. Igen, megzabált mindent. Felzabált, megitt az összes Graces of bort. your provisions. You Nem find me maradt quite semmi. sated indeed. Yes, what a delightful wedge of old Elthurian that was. Doesn't do to parley on an empty stomach, you know. Makes one's words frivolous when they should be grave. Plenty to digest, after all. A good deal to stew over, if you will. Words ladled with import should be savored so as to better absorb their meaning. Wouldn't you agree? Elminster! Right. You see, that is to say, Gale, my boy, I've come to address a most pressing matter. I'll speak as plainly as I can, forswearing the accustomed frills that decorate my speech. I'm here on behalf of Mistra. The message and the charge I bring you are hers. Aha. The long-awaited question. Now, if you please, Elminster, for the too long-awaited answer. You know where you went wrong, Gale. No, we needn't dwell on that here and now. But even so, you're to be given a chance of redemption. Mistra would consider forgiveness. She would consider what she considers to be forgiveness.
Mystra is aware of the misadventures that have befallen you both. She knows of your strife with the Absolute, that most insidious of evils. Alas, the creature that afflicts you, the ill-begotten magic that it weaves, is inextricably conjoined with both the greater purpose and the greater master that it serves. You must know that the Absolute is more dangerous than you can possibly conceive. It threatens all who live, even those who are undying. It threatens the gods, the weave, the very fabric of the universe itself. That is why I have come here to charge you, Gale, with its destruction. It is Mistra's belief that only you can. I doubt not your conviction, but Gale has an unnatural advantage. The orb. Az orb. Precisely. Mistra has granted me the power to A holland orb, stop ugye? the clock, as it were. Ahogy a when the magyarítás orbs rush fordította, to jó. overpower you. Instead, Lehet, hogy fel kellett volna rakni you ezt a will be csodálatos able to magyarítást. unleash its lethal combustion at will. Interesting. This could be help or hindrance. Hindrance lesz az. We shall have Így to nekem. see. You must find Hindrance. the heart of the Absolute, whatever that may be, and use yourself as the catalyst that will burn it from this world. Kiégessük a világból. Kiégessük, ez szörnyűséges. Hogy kérhetsz ilyet tőle, hogy megölje magát? Ez nagyon sok felség lenne. He is not. But it seems that Mistra is. It brings me no pleasure saying this, my friend, but such is Mistra's will. Yours must Hát be mi the pont le fogjuk sacrifice szarni that will undo Mistrának az the Absolute. akaratát. And for your sacrifice, you will be redeemed. Csak az én akaratom Such számít, is ugye? Mistra's promise. With that, I've said my sorry piece. Sorry, I need only bestow unto thee sorry, the pics. charm I was bid. Megcsármolja. Mistraril, Italion, Thras, Annas, Most azt nem jutott hirtelen It is done. Volt a Dragon Both Age charge Origins-ben is and egy ilyen, charm amikor ilyen have varázs been szavakat committed kellett into mondani. your care. To you, I commit into care Gale himself. Ha vigyázunk I Gale-re. count on you to shepherd Azt him hiszem a well on nagyfiú this tud vigyázni magára. strangest of journeys. Csepöldölni fogom, azaz. Úgy lesz, mondhatjuk. On my honor, I'm not sure yet I can say the same. Like moons make swell and wane the nescient seas, so too the skies-strewn gods ordain the tidal Jó fates sapkája van az of mortal öregnek. days. And yet, a Kellene valami notion hasonló born in lonely Gale-nek is. hours. Come ebb, come flow, come all that is beyond the breadth of our dominion. Be a moon unto yourself. Even the waves of fate can break upon the shores of will. Farewell, my friend. Így van. Farewell, Elminster. I'm glad she chose you. Hát erről ennyit. I can't believe Mistress demanding Gale sacrifice himself to destroy the Absolute.
It's just a waste of a perfectly good cult that we could be controlling. And a waste of a perfectly good Gale, I suppose. Ne aggódj, nem fogjuk hagyni, hogy Gale ilyesmit csináljon. Ki lehet kérdezni mindenkit, hogy mit gondol erről az egészről. I can't believe Mistra actually expects Gale to just sacrifice himself like that. Seems like a waste of a fine mind. Elminster. Even the Githyanki have heard tell of the Sage of Shadowdale. Some of his works have been translated to Tirsu. Igen, akkor ez nagyon híres ez a csávó. Hogy azt hiszem a Baldur's Gate 1 vagy 2-ben volt az egyik irányható karakter. Az Elminster. De nem tudom, én azokkal nem játszottam. Does she not think he can destroy the Absolute with his own Csak immense hallottam, talents? hogy valami Does she ilyesmi not van. know the mighty company that he keeps? Demanding Vlaakith may be, but she acts for the good of the Githyanki people. Mistra is concerned only for herself. Bah. Perhaps he'd find forgiveness in a fiery death. But I can't help but wonder why he'd want it at all. Lehet rá kéne beszélni Lézert, hogy használja a tadpole-okat. A tadpole. Nagyon jó tudtad a tadpole, bár lehet úgyse adnék neki. What's on your mind? Jó sok mindent lehet kérdezni ezzel She kapcsolatban. expects those who seek to use the weave to do so honestly, and with respect for its potential to destroy, as well as its potential to save. I doubt she's asked many of her followers to blow themselves up. That's a fate she's bequeathed exclusively to me. She wouldn't ask such a thing if it weren't our only means of survival. However much she's annoyed at me. Oh, you know me, ever the optimist. I'm trying to focus on the positives. Truth is, I was living on borrowed time already. Consuming those items would only have kept the orb sated for so long. If anything, I feel more at peace than I have in months. At least now I know my death will have purpose. It won't be a distant bang in the footnotes of history. I've no doubt she has the power to do so, but as for the permission, Ao would not look kindly on her Ao. meddling in mortal affairs. Az a Divine intervention főisten. has a tendency to make things worse, not És better. főisten. As for Elminster, he's saved the realms more times than legend can recount. But to take on a god is no easy feat, even for him. My orb is the best chance we have. And only I can wield it. Na jól van akkor, na most várjunk, nem lehet kimenni innen? Nem. Muszáj vagyok aludni, muszáj vagyok aludni. Egy jó pihentető alvás. Hát, jól van, akkor aludjunk. Ajaj, nem tudok aludni. Na, ilyen még nem volt nekem sose, hogy ezek jönnének. Supreme Kithrak, has Kithrak. Vlaakith sent you to slay me with your own blade? I've not come to kill you, Lae'zel. De ez azért van, mert Lézel még mindig él. Don't trust him. Nem bízok benne, ne félj. Úgy meg nem mondd meg, hogy mit csinálják. Skakek Kir Gith Shabeleth. My blade rests. Mother Gith compels you to listen. Oké, meghallgatlak, mielőtt kibelezlek a picsáma. Beszéljen Lézel. Jó van, beszéljen Lézel, amíg még él. Speak. My ear is yours.
I know you carry the astral prism, Lae'zel. Itt van a zsebemben. Within Én it kerizem. lies the Vagy nem seed is, of szerintem Vlaakith's Shadow Art-nál demise, van. and I intend to help you bring it to fruition. Vlaakith's demise. Skaketh. I should run you through for suggesting it. Át kellene, hogy fussalak. Jó. If they have not said, they must have good reason, and I won't be the one to betray them. But the one inside's chosen you as an ally, protects you with their power. That very power will be the end of Vlaakith's tyranny. The Prism's tenant must be let loose. I've sought their freedom for eons. When the Prism went missing, I feared the worst. Instead, you've granted the opportunity I've so long awaited. All that remains is the key that unchains them. And I've found someone who I believe can provide it. Bring the Prism to Baldur's Gate. I'll be waiting in a taproom called Shares's Caress. That is where we decide the fate of my people. Lae'zel, together we will break our chains and be Vlaakith's slaves no longer. I am no slave, just still Kithrak. The Undying Queen is my freedom. It is she who will purify me, and she who will ascend me. Lies, Lae'zel, every last one. There is no purification, no ascension. The Zaith-Isk does not purify, it extracts memory and kills the infected. Nor does the Lich Queen glorify the ascended. She feeds on most all of them to grow her power and pursue godhood. Igaza van szerintem. You flood me with this heresy. Nyugodtság van, Lae'zel. I will hear no more of it. Ez az igazság szerintem. Igen, az Zédiszk arra kiderült, hogy ez tényleg meg akart ölni. De ez... Na, még önmaga is egyetért velem. I served Vlaakith the whole of my life. Hát, tiki. Learned her words, fought her battles, yet she names me her Sharlak. Your words carry truth. I will meet you in Baldur's Gate. Do not make me regret it. Na, még lehet a végén megtartjuk Lae'zelt végig. Még sose volt ilyen. Lae'zel, I see Talakma Milyen fura ez, hogy pont Sauron Jánossal történik ez. Together we will be our people's light. Take this. It is a Quanith. A psionic detector. Psionikus The detektor. Queen's warriors hunt you. The Quanith will sound you out when you come near their portals. Ki hangosít a Quanith, amikor közelben van a portálka? Ó, kaptunk egy ilyen detektort. Vlaakith's gaze pierces the seas and skies. She believes me loyal, and I can't afford her mistrust. Milyen király már? Jézusom. Let no one take it from you. Slay any who try. Now to Baldur's Gate. I'll be waiting, Lae'zel. Ki tudja még mennyi minden van, amit még nem láttam sose. Kiderült, hogy ez a csávó nem is akkora seggfej, mint amekkorának tűnt, mikor először találkoztunk vele. És volt olyan végi átlásom, amiben simán felrobbantottam az egész csapatát, amikor először találkoztam vele. Na, beszélhetünk Lae'zellel, hogy mit gondol erről az egészről. Utána gyorsan csekkolom, hogy megye még az adás. Néha nem áll. Vlaakith Kosivim Krashed. Only in Vlaakith may we find light. These were the first words I ever read on Tirsu's slate, but they are no mere aphorism.
They are law. They Törvény. are creed. The root from which the 10,000 protocols stem. Az igen, 10,000 Forsake protokoll. one protocol and forsake Vlaakith. Forsake Vlaakith and be the blood and meat which sates her dragons. If Voss speaks true, if ascension is a lie, if tadpole purification is a fairy tale, then I have not sinned against Vlaakith. She has sinned against me. Ja, igen, ezt gondolom amúgy, úgyhogy... De... Ez is érdekes lehet. Mondjuk ezt. Obvious, you say. But does the dragon of the sky ever look to the worm and dream of crawling? I was taught but one way. The superior way. Vlaakith's way. Bullshit way. Until now. I never thought Vlaakith a tyrant or me as a vassal. She was the source of my might, and I the envoy of her will. A warrior, a champion, a destroyer. Hát szomorú. I don't know. I can't know. And that drives me mad. But Voss believes they are the seed of Vlaakith's demise and the agent of Githyanki freedom. And I believe he may be right. Hát nem. Ez hülyeség. A bossnak biztos igaza van. 100%. Ascension is a young Githyanki's greatest honor. Long ago, the Geich enslaved my people. They dominated our minds and bred us for war, until Great Mother Gith took a hammer to our bonds. From the day of our hatching, young Gith have one purpose: to train hard enough to slay a Geich and take its head. Then, we speak the rite of ascension, and a red dragon comes to fly us to Vlaakith in Tunarath, City of Death. We are honored with an eternal home in the astral, celebrated for our victory. City of We Death. are ascended. Or so I believed. Let's move on. Yes. I'd like time to think. We'll meet Kithrak Voss at Chares's Caress in Baldur's Gate. Caressbe kell vele Until találkozni. then, be vigilant. Vlaakith's eyes are upon us. Jó van, menjünk. Menjünk és aludjunk. Vajon tudnak a többiek erről mondani valamit? Vagy... Edward még locsolgatja a kis virágokat. I didn't expect Lae'zel to turn on the Lich Queen so readily. Wonders never cease. Lich Queen. Lich. Hol van Asterion? Hol a fenében van Asterion? Mi a fenét csinál ez? Ha? What will Voss have to show for himself when we catch up with him, I wonder? His intelligence may yet prove the key to unlocking the artifact's secrets. We should ensure we follow up when we reach Baldur's Gate. És nincs meg Asterion. Várjál, mert ha rámegyek ide, akkor lehet, hogy történik valami. Na, nem, csak alszunk. Hol lehet, hogy bebagolt. Vagy most fog rám támadni, vagy már rám támad? Nem is tudom. Összefolynak már az emlékeim, mert... Hoppá. Hát igen, így most mindent elveszítettem, minden buffot, mindent. Aj, meg kell innom egy újabb
felest ebből itt. Ez az. Csak ez adhat nekem erőt, és mindent lebíró akaratot. Még jó, hogy ezt nem ittam meg, mert akkor az egész ment volna levesbe. Lehet osztozni kéne itt a pálinkán többiekkel is, mondjuk Shadow Art-tal. Hoppá, de nem azért az összeset nem. Fele kell nekem. Vagy nem is, inkább Hézelnek is adnak én belőle. Csak annyi cucc van már nálam, hogy ez nem is igaz. Quanit Psionic Detector. Hol lett a pia? Ja, itt van. De nekem is kell az a helyzet. Vagy nem? Vagy de? Tudod mit? Split és a fele megy oda. Legyen mindenkinél egy kis healing potion. Na. Itt csinálok szerintem egy hatalmas nagy mentés, mert miért is ne. Sok minden történt, és várjuk gyorsan, ugye csekkolom, hogy megye minden rendesen. Egy frame drop volt fél órával ezelőtt, ami azt jelenti, hogy lehet, hogy lassan átmegyünk normalizálódásba. Így 42 perc a résznek a kezdete előtt. Az igen. Azért ez durva. 42 perccel indítottam el a felvételt. Hogy lehet ez? Vagy felvételt live-ot. De most ugye élőben megy az adásos. Ami már régen volt, de mostanában felvételeket csináltam. Főleg. No, hát akkor menjünk szerintem neki. Irány Mordor végre. Mordor. Időnk még a tenger, úgy látom. Még csak 10 óra lesz 20 perc múlva. Rengeteg idő van most. Na ez a legjobb hely az egész játékban. De amúgy komolyan. Ez a legjobb hely. Viccen kívül mondom. This is no typical gloom. Nem bizony. Need to stay alert. Jaj. Ez a mi kis csicskánk lesz valószínűleg, mert Are you the true soul? a legtruabb soul vagyok. Mintara küldött. Tényleg Mintara. Úristen, de régen volt már az is. Most menőzhetnénk itt, de nem. Bless the absolute. I couldn't take standing out here much longer. Pedig ez kurva jó hely, nem tudom, miért nem tetszik ezen embereknek. The shadows have eyes. Go on. Na, Gael, mit tudsz erről elmondani? An audience with Elminster is never less than Semmit, mert memorable. mindig le van I'd ragadva have hoped to Elminsternek. introduce you to him in less dire circumstances. But those are hard to come by these days. It's not a demand he wanted to make of me. As Mistress chosen, he had no choice but to deliver her message, however much it pained him to do so. For Mistra to have sent him, the severity of her bidding could not be clearer, or weigh more heavily on me. Time seems so infinite when you're young. A month is an age. A year is a lifetime. It is a strange feeling to realize how little of it one might have left. Of course,
We offer the clearest solution to our problem. All I have to do is find the right place and time, close my eyes, and let go. Then the slate will be clean. Wrongs will be righted, the absolute will be gone, and I along with it. If there was, I'm sure the goddess of magic and the greatest wizard who ever lived would have identified it. But alas, only one solution is offered. That remains ahead of us for now. The heart of the Absolute must be discovered before I can stop its beating. Let's save such certainty for the moment such a decision is upon us. You may feel differently once we know what we're truly up against. Oké. Na most azon gondolkozok, hogy van-e rajtunk olyasmi, és nálam segíthet itt még. De nem igazán szerintem. Hát de jó lett volna az a kis... Jaj! Várjunk. Lehet, hogy így felszerelés ügyileg kell. Ez most itt jó, ez is jó még, ez is... Elő kéne venni a kemény buzogányomat, ugye? Eljött az ideje ennek. Ho-ho! Na, ezzel odaverek. És ennyi. Amúgy. Legalább ezzel tudok világítani. Lathander lightja velem van. Többiekkel meg nem tudom. Hát az én fényem, remélem, hogy körüllengi őket. De így ideig az lesz nálam. Aztán később meglátom, hogy lenne jó. Meg van igazából szerintem fákja is nálam, vagy nincs? Nincs, akkor vegyünk egyet magunkhoz, mert miért is nem? Nem, lézelnek kéne elővenni. Vagy lehet mindenkinek elő kéne venni egy fákját, nem tudom. Kivéve Shadowheartnak, mert ő neki ezt majdnem annyira tetszik ez a hely, mint nekem. One with the weave. Ne oltasd, de így. Nincs több, nem jutott Gale-nek. Ó, szerintem mehetünk amúgy. Don't stick about. Her torch will keep you safe. Itt van nálam Lathander fénye, úgyhogy milyen torch. There's things in the dark, true soul. Dolgok vannak a sötétben. Been touched by the curse. Run, and run fast. Én nem futok. Várjál, hogy kell elővenni? Nem így. Nem így. Így. Elővett buzogánnyal akarok menni inkább. És innentől kezdődik a ginger. A lényeg az, hogy ki kell világítva lenni. Olyan ez egy kicsit, mint a... Volt az a film. Aha, most mondta Shadowheart, hogy ő neki nagyon bejön ez a hely. Volt az a film, az a Pitch Black, 22 évente sötétség. Vin Diesellel a főszerepbe. Ott is az kell, hogy ki legyen világítva a nép. Mert jöttek a sötétből a lények. I must be blessed. Lady Shah is protecting me where others are left to face her wrath. She loves me. Így van. She must do. De nem annyira, mint én. What about me? Carried away? Hardly. The proof is right there. Just be grateful someone can handle this place. Lady Shah wouldn't bless me like this for no reason.
There must be something she wants of me. Those signs we found about Dark Justiciars, perhaps they were no coincidence. In either case, I need to watch for any place dedicated to Lady Shah. A temple, perhaps. Keressünk egy templomot. Tényleg ez a legjobb hely játékban. Annyi fele lehet menni. No night. It's as though time itself has abandoned this place. Ez a legjobb benne. Nem telik az idő se. The astral plane in some ways. Wouldn't you say, Lae'zel? Hardly. It is said that the astral plane is threaded with light and silver, life-giving and wondrous in all directions. I've never set eyes on it, but I promise it is nothing like this dismal abyss. A Lae'zelnek nem tetszik a hely, ezt gondoltam. Hova lett a goblin? Ő elénk jött. Elragadta a sötétség, vajon? Tehát erre kéne menni. Aha, itt vannak. A népek várnak ránk. De nem tudok oda menni. When we met, Shadowheart, your gaze seemed to linger in the distance on some unseen goal, some insubstantial purpose. I notice now your gaze settles on something or someone much closer. Is it that obvious? Of course. There's nothing escapes a wizard's powers of observation. Miről beszélnek ezek? Hey, boy. You want the bone? Fetch! Jaj, igen. Ah! Hells, I near stained myself. Just seeing if this shadow curse is as bad as they say. Word is, it eats anyone gets too deep into the dark. I take it you're the true soul we're waiting on? Needs passage to Moonrise? Mintára küldött. Right you are. Go through and talk to Kansif. He's been waiting. Tansiffal kell beszélni, vár ránk. Oké, de mielőtt mennénk, menj és hozz vissza azt a csondot, amit eldobtál. Wait, you're joking, yeah? Nem, But we're ready to go. tök komolyan You just need beszélek. to tell Kansif Kell az a csond inside. nekem. Most. So you want me to... I mean, I'll just go and, Menjél. Itt vagyok mögötted. No! No! De egén kutyát be akartad a küldeni a sötétségbe, megérdemelte. A kutyával is lehet beszélni. Jaj, mert nem ittam meg a meginnivalót, várjál. The hyena watches you and the surrounding camp with eyes burdened by fear. He appears Mindig az terrified. erős potiont kell meginnem, meg a... Beszélni akarok vele, várjál. Akkor tudom, hogy van nálam rengeteg. 4. Erőpotion, meg az állatokkal beszélő potion szoktam mindig meginni nagy pihenés után. I don't know your smell. Várjál. Are you a friend? Ha megpróbált megölni téged, tényleg elmondhatjuk neki. Hogy mondhatnánk neki, hogy te egy predátor vagy.
He did? Then I must have been bad. They beat me because I am weak. Because I am soft. Even though I try my best. Mondjuk neki, hogy legyen szabad. But the goblin said I must stay here, or they'll cut me, kill me. Ez maradjon meg. Szerintem elég. Ha? You would fight the goblins for me? Huh. I'm scared. But I don't want them to hurt me anymore. Maybe I should go. Thank you. I should go. Goodbye, new friend. Hát nem tudom, hogy mennyivel jobb, hogy elmegy a sötétbe egyedül, de nem akart itt lenni, úgyhogy... True soul. An honor. Did you bring the lyre? Hoztam el hazugot. Itt van. Then pluck a tune, and I'll guide. Zenélni kell, nem tudok zenélni most szerintem. Megpróbálok performálni egyet. Na. Hogy ez? I hear them, Your Majesty, calling us. Their God and their guide together. Someone pinch me, please. I'd really love to wake up from this nightmare. Greetings, in the Absolute's name. You have been charged with guiding us. New flesh for you, my queen. But who are they? Best introduce yourself. Perhaps you'll listen to a true soul. Én Sauron János vagyok. Itt mellettem Gale. Be kell mutatkozni. And you? Rendjén. What are you? Who? More faithful of the Absolute. They need a guide to the tower, same as us. Your minds connect, and you hear a whispered voice. The Absolute, or just the echoes of his fractured mind reverberating in the dark. A true soul. You have more worshippers every day, Majesty. Yes. Yes. They'll do nicely. We have our queen's favor. She speaks to us, protects us, graces us with her blessing. And her magic lamp. And they are jealous of your gift, Majesty. But you gave it to us. And we always itt van, ez kell nekem. Vagy csak ide? Nem adja ide, úgyhogy ez azt jelenti, hogy el kell vennem erővel. Nem az kell. Good. Now, are we ready to depart? Mehetünk.
Bless us again, Majesty. Shine your light. Protect us. Come. Follow and stay close. Do not leave the light. Do not feed the shadows. You heard him. Move out! Most nézem, hogy ezen az orkon meg olyan volt hirtelen a ruhája, mint Cicerónak. Rainbow. Quite the gossip, aren't you? I wouldn't have thought you cared. A formidable woman like yourself does herself no favors in revealing herself to be so erratic, so uncertain. They must keep up. Keep up. Shadows are hungry. Éhesek az árnyékok? Éhesek. Ain't all got 10 legs. I smell a trap. Aha. I smell a trap. It's a trap. Wait. Something's wrong. Jaj, baj van. Valami bűzlik itt nekem, valami bűzlik itt. Who's there? Hát te meg ki vagy. Show yourself! Harper's attack! Kill the cultists and get that lantern! Az én lámpásom. These Harpers are clearly enemies of the Absolute. They could be worthwhile allies. Jó szövetségesek lennének. Nem érdekel a coverem, nekem kell az a lámp. Defend the caravan, attack the Harpers. Nekem az kell, hogy ez a pók pasas megpusztuljon, hogy el tudjam tőle venni a lámpást. Az a legfontosabb célom most a lámpás. Úgyhogy ez talán a céljaimhoz vezető út. Talán. Nem tudom, mentek egyet. Aztán meglássuk. Haha. Az vagyok. Add a lámpát. Hítenek vagyunk. Skepticizmus rám jutott, és mi a fasz? Jézusom, -4 armor class, és egy csapással megöltem. Mi csalás volt már megint? Ez mi csalás volt? Nem baj. Ilyen jobban leszek. De hogy csak egyet tudod hílelni most, Edward. Nem tudom, hogy ezt elnyomja. Még egy kellene, úgyhogy... De nem már. Ezt elbasztam egy cseppet. Ezt elbasztam. Nem várjunk, mi lenne itt a lehető legjobb warding bond, de talán. Az ide kell jönni, és meg fogják csépelni, akkor őtet is megcsépelik. Hát az a baj, ez itt nagyon rossz. Menjünk harci módba. Harci mód. De akkor lehet, hogy inkább ezzel kéne. 90% esély közvetlen közelről 10. Szép. Nem baj, Harperek velünk vannak, de tudtam én, hogy ez lesz. Most nagyon lesebzett ezzel a szar bullshit támadásával az a majom. Az a baj, hogy én fogok jönni, és nem tudok semmit csinálni, most ez így nagyon rossz. Ez a ciki. Mindegyik itt a legerősebb mind közül, és én fekszek a földön, mint valami kis picsa. Várjunk, talán lézel. Dob egy ilyet. Okés.
Dobhatnak akkor még egyet, hogy éljek tovább. Oké, nem rossz. Akkor lehet ezt is elnyomhatja, hogy beleverhet párat valamelyikbe. Mondjuk ebbe itt Bedi. Vagy ebbe itt. Valakinek meg kell halnia. Jó, mondjuk ezt elő kéne venni hozzá, ugye? Na, tudok végre healingelni. És bosszút állok magamért. Szép. Ezt szeretem. Na, a pók az még sebezhetetlen, ugye, vagy Brindleweed Sanctuary, az micsoda? Nem lehet targetelni ezt a majmot. Ugye rohadna meg, mi csalás ez is, hogy nem lehet targetelni. Aha, kaptam a 24 physics damage-et, azért döglöttem meg, ugye? Nem baj, most álcád vagyok, most ideig nem lesz baj. Jaj, nem ezt akartam, hanem ezt. Gél, neked ide fel kell teleportálni, mondjuk. Invenium via. Invenium. Várjál, kik vannak még itt? Conshift. Ez, hogy Conshiftra rámegyünk. Bedi meg Conshift van, a két ork. Meg a póp, ugye? Ó, na azt tegyed el. I will find you. Nem fogsz megtalálni, úgyse fogsz. Igen, ez a szkepticizmus, ez elég durva tudsz. Debuffol mindenkit. Szkeptikusak leszünk tőle. Új, de mekkorát itt már. Baj, még itt van. Még hirtelen azt olvastam, hogy Harper Bartos. Harper Bartos itt van velünk, úgyhogy nem kell félni. Na várjál, mert úgy látom, hogy Shadow Art is kapott jégusom healing. Lehet elnyomom ezt is, mert miért ne? Oké, így kimaxoltak magunkat. De úgy látom, hogy Harper Bartosra nem hatott a healing. Lehet, hogy forró fog járni. Vagy Bedit lerendezzük, vagy nem. Pókot itt az ideje, hogy támadjuk, meg 239 HP van, ugye. Na mivel támadjam ezt a rohadékot? Rohadék... Lehet be kéne kapcsolni ezt. Vagy nem tudom. Vagy lehet, hogy nem. Tartogatni későbbre. Ez a direkt hittel kellene. Fókuszáljunk a két orkra. Legyen meg aztán ösztűz a pókra. Ja, lehet előbb azt kellene, hogy ezt. Meg ezt. GG's. GG's. Várjál.
Van még sorcery pontom amúgy. Van még. Action-em nincs ugye. Csak meglököm egy kicsit arra. Nem lehet itt lelökni a kútba. Kicsit arrább lehetett taszajtani. Megtaszajtottam. Nézzel, most nagyon rossz helyen van. És szerintem használj ezt a támadásot. Van shiftnak meg kell döglenie. Tormentum! Még teleportál ki tudna onnan jönni. Térülés nélkül, ugye? Long rest. Short rest, akkor ezt használjuk inkább. Hát... Kettőt erre... Tormentum. Nem már, hogy Conshift még mindig él. Rohadt masszívek ezek. Masszív. Na, Conshift elégett. Végre már. Akkor még 2 enemi van, ha jól látom. Vagy nem, 3. Vagy a feléket 2, ez a nagy dög, meg ez. Volt akkor jó? Mi a szart dobálsz már? Mellé! Backlash, mehet! Nem hagyhatjuk, hogy ezt felrakja. Backlash. Oké. Kapott egy jó kis 12-es damár. Na most kellene valami csodálatos. Ez... Hogy kellene ezt megküldeni? Mert brutálisan megküldeni. Meg kell küldeni. Sanctuary-ben van és nem tudom megküldeni. Ezzel csak cannot harm, meddig van még ez? Ez meg mellé megy. Hűha. Vagy mi van akkor, hogyha lerakom a silence-et rá? Nem hiszem, hogy levenné róla a kis sanctuary-ét, ugye? Próbáljuk ki, nem kerül semmibe. Nem vette le. Most csak mi nem fogunk tudni varázsolni. Neki megyünk melee-vel, melee. Gil meg megküldi fentről egy tűzgolyóval, amiből mi is meg fogunk sérülni. De keveset sebzek. Ezek egy ilyet csinálatra. Good. Again. Ó, nem, basszus, ezt jól elbasztam most megint. Nem baj. Megesik az ilyen. Nem azt akartam. Másra gondoltam, hogy más teszek rá. Majd nem tudjuk sebezni ezt a majmot. Hát Gale tudná. Nem, még Gale se tudja. Vagy... De, tudja. Területi sebzés 6 rá. Na. Most már lement róla, ez ugye? Nem. Mindig rajta van.
Szép. Oké, most rágengelünk rendesen, ahogy ez kell. Még lenne jó, lehet? Hát elnyomom rá ezt is. 35. Sometimes the only way out is through. Swift and lethal. Jó, most lézelni nincsen kard? Vagy mi ez? Nagy hiba volt vele felvenni a fákját. One can't always be a gentleman. Gél. Megküldjük még egy tűzgolyóval, csak lehet, hogy mi is benne vagyunk a hatókörbe. Tűz. 27? Nagyszerű. Ó, jó volt ez. Hogy rohadnál meg mekkorát sebből. Jó, az undorító. Undorító. Shadow Art nagyon jó kis healingeket tud tolni. Hát én megiszom ezt így, legyek fullon, és ennyit tudtam csinálni, ugye? Én ott 3 még mindig. Na így már, igen. Creator, destroyer. Több tűzgolyó nincs. Erre szerintem redisztel, ugye? Nem is lehet rányomni. Nyitunk rá egy ilyet. Vagy menjen. Aha, fájt neki. Aha. Meg is harapódott, megharapódott. Azt jelenti... 65% esély, hogy menjen. Na, Bane. Ráment a Bane. Mentől minden jobb lesz. %25 ne csináld. Akkor megy a Magic Missile. Csak most így ugye sokkal gyengébb, mert nincs nálam a kard. Ezt akartam rátenni Shadow Artra, de már nem lesz rá szükség. Úgy látom, azok is azt nyomják.
Meg vagy te. Rohadt seggfej. Na, tetted le. Az enyém. Kiengedte meg, hogy felvedd. Ever so briefly, and you hear a slight twitter. Or perhaps it's simply your imagination. Hova? Add csak ide, Bartos. Talk. Why in the hells would a cultist turn on her kind? The pin the man wears is familiar. Most miért Lézel beszél helyettem megint? To the Harpers, a covert organization dedicated to freedom and balance. By the nine hells, is that right? And you are quite the curiosity. Add ide azt a lámpás most. I know a refuge from the darkness. You can rest there. Ez az. Oké, van rá lehetőségünk. Add ide azt a lámpás méghozzá kurva sürgősen. Rotten swine. Avagy te. Nézd meg, csak úgy zsebre vágja, miért keményen megharcolhatunk. Gyerünk, Shadowart. Öld meg. Így van. Vagytok még. Te ott. Ott van a Gale mellett. Bleed for me. Bleed for me. Vérezzél nekem. Még ilyet, hogy rányúlt már a pasas. Gyerünk, Gale. Csinálj valamit, Gale. El kell mennünk Gale mellé. Hát... Jaj, még ott is van egy, hárman vannak még. Hárman vannak, szerintem Lézel felmegy ide. Elrendezi ezt a kettőt a tetőn. Ugye? Mondom. Úgy. Még le akarják lögdösni Gale. Gondoltak meg valahogy ide kéne bemenni. Hát nem tudok eléggé oda bemenni. De talán így. Így. Most nagyon szána szét vagyok, ahogy most nézem. Ez lehet, hogy túlságosan túlzás lenne. Oké, egyel kevesebb. Nincs több healing potion, jól látom? De nem. Van kettő, jó. Be kell vásárolni belőle, mert nagyon kevés van. Hol mész? Nyomd le a tormentumot. Szép. Még azt is ott el kell intéznie valahogy Lézelnek.
2 HP szerintem megéri, hogy leugorjon oda. Úgy né? Backflipbe. Leeching the life from me. The shadows consume me. I am shielded by Lady Shah. Jó neked, jelölt. Ez az. Királyok vagyunk. Hol van a fákja, vagy mi ez? Lantern. Ide vele, ide vele. Itt van a kezembe. Lantern gives off a chilly glow, protecting all in its vicinity from the surrounding shadows. You notice a tiny pixie trapped within. These fey creatures are infamous for their trickery. Sometimes playful, sometimes malicious. Oh please, oh golly me, oh my! You must release me or I'll die. This lantern only lights the way when I am hurting night and day. Dolly thanks you for your sympathy. Now, sorcerer, kindly set me free. Elengedjük. Finally! Been trapped in that coffin with no one but a mad rider and my own farts for company. Did me a good turn there, didn't you? What do I owe you? Honey, I'll shake your world, that's for sure. Here, give this bell a shake. Speak the magic words and you'll get what you've earned. Protection from the shadow curse. What more could a dingus want? You're welcome. Curious little thing. We do get to see some interesting things. Almost makes the mortal peril worth it. Na megvan a védelem a átok ellen. Védve vagyunk így 4-en. És ez a fontos. Az egy nem rossz kard. Nem rossz kard volt nála. De nem is olyan jó. No. Akkor... Szerintem... Hol vagy te, Gél? Mit csinálsz? Beragadt a kamera. Hú, 4 HP lesz az. Vagy talán nem. Hú, hát igen, nem nagyon van még itt felfedezve semmi. Lehet, hogy erre kellene menni. Vagy nem tudom. És kacok egy fél pillanat, szerintem gyorsan elmegyek WC-re, mert már egy dél kell, és csak szorongatom, itt mindjárt jövök.
Na, itt is vagyok, visszatértem. Mehetünk is szépen tovább. Ó. De hiányzott már ez is. Ó, kincses láda, kincses láda. Spick, vannak nálunk Spick. Valami sok. Ez az lesz, hogy felfedezzük a Moonrise Towerbe vezető utat, hogy legyen meg. Hogy legyen egy fast travel pont. Már igazából azt hiszem most hirtelen, hogy hol vagyok. Aha, Reach Moonrise Tower, erre kell menni, szerintem jó irányba megyek. Erre jöttünk volna azzal a nagy pókkal is, csak hát ugye nekem kellett a túl. Hogy lehet, hogy vissza fogom én venni a kezembe a kardot, most már nincs erre a buzogányra szükség. 11-16. A 9-18. Hát kell az a jó kis melódia, amit ez a kard tud produkálni, mert az csinálja aztat, hogy erősebb lesz a Magic Missile. Lehet, hogy ki kéne rakni azt a perket, hogy tudjak egyszerre két fegyverzetet használni, mondjuk botot, vagy a buzogánytot. Ezt most nem tudom, ugye? Ugye? Lehetne kettő ilyen dual wielding perket, azt ki kell raknom mindenképp. Ez egy nagyon jó cucc, és akkor ezt is tudnám itt kezembe fogni kard mellett. Jaj, nem tudom mikor lépünk szintet, igazából nem is olyan sokára. De lehet, hogy nem kapok beatet. Majd kiderül, de hova lett a buzogány? Nem, akárhogy nézem, nem tudok kettő ilyen fegyvert a kézbe venni, úgyhogy mindenképpen kell hozzá a perk. Short restet még nem nyomok, úgyhogy lehet, hogy... Lehet, hogy... Miért nem tudom ezt használni? Mert rengeteg spell slotot használtam el, ugye? Ajjaj. Hát ugye rengeteg healt nyomtam, az tény. Got to press on. Still breathing, despite everything. They should all be running. És fény kellene lehet. Victus! Ezt el kéne sütni. Na, már itt is vagyunk, nem is voltunk olyan messze. Menjünk is be szerintem, mert ott van bolt, meg mindennek a java. Nem, ez még nem a Moonrise Tower, de ez is egy jó hely. Ez is egy kifejezetten jó hely. Akár lehet, hogy körül is nézhetnék talán. Talán. Nem tudom. Vagy ne. Ojoj. Ojoj. Igen, hallom már. Hallom már, mi van itt, vagy ki van itt. Te vagy itt. What do you bring? Hát, nem tudom, Wild Magic-et. I require good.
Az, nekem egy vasam sincs. Adjunk neki egyet. Again! Aha. Again! More! Ezt már meddig lehetne csinálni egy egyessével adom oda. Az összes goldot oda tudnám adni egy egyessével. All that you Aha, have. mindet akarja. You may pass the river, but first you must pay. Aha. Azért jöttem, hogy replace-eljelek, így van. Hűhű. Vagy menjen. De már, szar. Remélem, hogy van. Ó, de jó, hogy pont egyel. Inkább össze se adtad volna. Na, van 3. Így. Replace me. No! I require gold! Dehogy, nem kell neked. Előléptettek most már. Ez a legjobb. Hú, ez azért masszív. But I require gold. No. Na, mindenkinek tetszett. Az igen. Rengeteg XP-t kaptam. Különleges fegyverzet, különleges buzogány, vagy Morning Star, vagy mi ez. 252 gold. Egy kulcs, Master Key. Még több gold van, nem csak annyi volt az összes. 2, 3, 4, 5, 6, 100. Itt 800 volt nála összesen. Még itt voltak ezek a viszázsok. Hát igen, így nem olyan izgalmas, mint hogyha hatáztunk volna vele. Tehát nem tehetek róla, hogy ennyire meggyőző vagyok. Itt a kulcs hozzá. Ez volt az irodája, meg itt van rengeteg ilyen kis secret meg ez a padló beszakadósra van megcsinálva. Milyen szobor volt róla? Soul Collector szobor. Hát... nem egy nagy szám shield. Azon gondolkozok, hogy van-e itt valami különleges item, ami nekünk hasznos lenne, de nem igazán jut eszembe. Tizenhatos. Próbáljuk így. Na. $514 gold volt ide bezárva. Ó, itt megszedjük magunkat, és nem is baj, mert van itt a közelben egy boltos, akinek rengeteg jó cucca van és rohadt drágán, úgyhogy
Jól tettük, hogy kiruccantunk ide szélre. Kell a money. More for me. What's that? Oh, what's that? Seized inventory. Az ilyen elkobozott tárgyak akarnak lenni. Ízelték. Megszízelődött mind. No traps, please. De rusnya feje van, még most nézem, ez a viszás. What's in here? Wall of Fire, az jó spell. Úgy remélem, hogy ez a... meg egy picit... Kikapcsoltam a hirdetéseket, remélem, hogy nincsenek hirdetések a filmben. Mert jönnek folyamatosan a riasztások, hogy hirdetés közeleg, meg így, meg úgy a chaten. Nem tudom, majd rá fogok erre duplán csekkolni, mert nehogy nekem itt hirdetgessenek. Kikapcsoltam az összeset, mert tök felesleges. Ne, várjál. Lockpick. 30-asat kell. Nem már, az nem lesz meg. Főleg, ha nem tudok itt buffokat hozzáadni. Jelentős buffokat. Ilyen 5-ösöket dobálok. 10-át. Én nem fogok erre elhasználni. Semmit. Az így. Jaj, de várjunk, ma itt van Gale. Excellent choice. Hát ő simán kinyitja. Erről van szó. Must lug my guts through this hell. A forgotten soul trapped in a safe. But who put them there and why? Új. Rothadt izék vannak nála, meg víz. Something over there. Hát szegényt nem engedtek senki. Mindenki megpistult ezen a helyen. Breathe deep and move. Maybe I need more pockets. Lehet így az apró pénzeket megéri összeszedni. Szétszórva is van, vagy 200, ki tudja. Seems simple enough. A couple turns should do it. Opulens chest. Na már, ne ilyen négyeseket, légy szíves, légy szíves. Kíváncsi vagyok, hogy egyet elhasználok. Ó. Battle Mage Power. Hát... Nem jobb szerintem, ami rajtam van.
attól, de még hasznos lehet, ki tudja. Hirtelen nem tudom mi az az Arcane Acuity. De biztos nagyon jó cucc majd, hogy valakire ráadjuk, mondjuk Gérre. Csak hát ő meg nem támad fegyverrel, ami condition-t okoz. Condition-t kell okozni fegyverrel, hogy Arcane Acuity legyen. Utána nagyon jó lesz, azt írják. Nézzük meg ezt a padlót. Tehát úgy lehet ezt csinálni, hogy fogom. Lehet hát. Lehet hát. Le a sötétben. 6 HP mínusz. Nem akarok 6 HP mínuszt. Vagy legyen. Jóló. Jóló. Nem halál volt. Majdnem halál. És loot szoba. Biztos, hogy megérte ide leugrani. A gomb, látom a gombot, látom a gombot. Hát... nem nagyon érte meg. Picsába. Előbb lesz összeszedni a csapatot. 14 HP mínusz. Na várjál. Jó, itt talán így jó lesz, talán. Oké. Na és akkor menni kell tovább, egyenesen előre. Szerintem szétlútoltam a helyet. Kéne healing. Time to dally. Nincsen healing. Eager for battle. Nothing hurts anymore. Have to keep going. Ez a kocsma lesz. Akkor ide még nem. Ide. Moonrise Tower, végre már. Közel vagyunk. Érzem az energiát. The absolute. Tedd a kezed a képernyőre. Its power is strong here. Erős az ereje. Jó van, akkor hatoljunk be. Majd azt mondjuk, hogy a pókkal jöttünk, de útközben megállt a kocsmába. Azért nem jött velünk. That's far enough. Far enough. Na, mi van? His thoughts invade your own, True probing for purchase. Jól érzed, True Soul vagyok. Purrs in recognition. My apologies. Welcome back, Azért True Soul. mondom. What news? Welcome back. Mintára küldött. Mondjuk, hogy mintarával vagyunk. Did she know? You'll find her inside, although she may not be disposed to welcome you. You'll find Zrel in the audience chamber, True Soul. She'll be wanting to hear from you. Let's hope this Zrel likes what we have to say. Zrel. In her name. Praise the absolute. Úgy van. Not to diminish our efforts, but it was rather simple getting here in the end, wasn't it?
Szerintem is tök könnyű volt. Tök könnyű volt. Ezek a zelóták, ezek rohadt kemények amúgy. A nagy bárdal, lehet, hogy oda kéne léze a kezébe is. Van egy hasonló fegyverzet. Ez se rossz. Főleg ilyen inszektek ellen. Egyéb kreatúrák. De van nekünk egy olyan, ami hasonlít az övékhez, mondjuk ez. Aha, ez az. Azt írja, hogy ez többet sebez. Próbálja ki ezt. Így menőzünk, hogy nekünk is van olyan baltánk. Nekem meg ezt kéne kipróbálni, a kakófóniát. Kakafóniát mondtam majdnem. Vegyük csak kézbe, hogy áll nekünk. Szerintem tök jól áll. Kakós fónia. Erre szintlépés, aztán dual wield. Mindenképpen dual wieldingelni szeretnék. Cseppet. Aha, Thunderous Smite, az rohadt jó támadás. Strength, save. Wow. Igen, ez jó cucc. Jó cucc. Világítsuk ki, mert nem látok semmit, sötét van, sötét. Így né. Another true soul. The disciple will want to see you through the main doors. Just don't get carried away. Some of those guts might be of use to us unspilled, at least for a while. I know better than to indulge every craving, Shadowheart. But when the time is right, the Absolutists will feel the sting of my blade. Milyen sokat beszélget ez a kettő egymással amúgy. Már csak azért furcsa nekem, mert ugye sose jutott el eddig Léza egyik végigjátszásomban se. Valakit nagyon hörög. If you have coin, then show it. Ne gonyolódjál, mert akkor nagyon nagy baj lesz. Ne provokáljál, mert könnyen dübög uram, még az ijesztő ezek közül. Bark, like a warg pup you are. The Absolute needs warriors for her crusade. But I see only weaklings in this place. Adok én neked weaklinget. Prove it! Who's singing your name? Mindenki énekli a nevemet. Senki sem, mert senki sem maradt, hogy énekelje a nevet. Ahol én jártam, mindenki meghalt, mondhatnánk. Lehet, hogy ez pont az, nem tudom. Ha, 5. Oké. Ez nem rossz. Ez se rossz. Ez inkább ilyen viccesnek hangzik. Hát ugyanannyi. Bónusz ezekre, próbálj meg ezt, ez félelmetesnek hangzik. Ezzel vigyázni kell, ezzel megjártam egyszer itt. Támadásnak veszik, hogy rohadnál meg. Na igen, amikor ez történik, akkor dübe gurulok.
Különben The bridge to idejövök. glory is built on the bones of the dead. Így van. Want anything from my stash? You pay less than Na, the kösz, rest. hirtelen milyen barátságos lett. Az igen. Attitude plusz 100. Ez nem semmi. Lehet, hogy meg kéne tőle venni így mindent, ami kell, mert most olcsón kapjuk. Ez nem rossz cucc. Jól tud jönni egy ilyen 2 is. Short restet ad. Tudjátok mit, én ezt megveszem, ezt a 2-t. Így legyen. Van úgyis most manning bőven. Ilyen se lenne rossz. Na meg ez a legjobb cucc, ami ennél a pasasnál van, ez a halberd, ez rohadt kemény. Meg az ára is az. Még így is, hogy maximálisan van a kedvelési szint. Még így is kurva drága. 2000 gold. Még így is, hát mi a fene? Tegyük meg ezt. Odaadjuk Shadow Art-nek ezeket. Ez nem. De ez kellene majd. De én nem adok ennyit érte. Az kizárt dolog. Hát ez is. A save DC. Nem rossz, nem rossz. Adjunk el inkább, ami nem kell. Kb. Ennyi. 2919. Így gondolkozok rajta, hogy megvesszük-e vagy nem. De ezt mindenképpen valahogy meg kell szereznem. Slaughter well, true soul. Na, jók vagyunk. Sikerült meggyőzni mindenkit az igazamról, úgyhogy itt az ideje, hogy menjünk innen. Vagy nem is. Még itt rengeteg dolog van. Azon gondolkozok, hogy... bakker. Eszembe jutott valami. Kellene, hogy Astarion jöjjön ide velünk. Van itt egy nőc, aki akar vele beszélni. Egyszerűen meg nincs itt. Lehet, hogy én fogom magam, és most gyorsan bemegyek a campbe. És szólunk Astarionnak, hogy jöjjön. Well, hello. What can I do for you? Perhaps if you lost a follower or two, I prefer to travel in smaller groups. Kicseréljük rád. Intimate. Lézel. Well, in that case, I'm all yours. Ó, level upja is van, már ilyen régen volt velünk. Nem is tudom, hogy mire kezdtem el levelelni.
Ranger, tényleg. Menjen tovább a Ranger. Legyen ez. Jó tud jönni. Akkor, hogyha minden igaz, kimegyünk vissza. Living without sunlight isn't so bad, Astarion. Where I came from, we would often work exclusively under cover of darkness. Yes, but you chose darkness. I was cast into it. The sun was banished from my life. Ó, bárcsak az enyémből is lenne. Kifejezetten ki nem álltam a napsütést, de majd... Ezt szerintem a többször mondtam. Ezért is imádom annyira ezt a sötét helyet. Itt lesz a nőcével, ahol vagy. Nem. Talán. De lehet, hogy nem. Lehet, hogy rosszul emlékszem. Nem. Valahol itt kell lenni annak a nőnek. Let's see what this does. Ott van. Araj. Araj. Oblodra. Seems like a good moment to talk. Araj Oblodra, trader in blood Araj. and the sanguineous arts. It is a pleasure to stand before a true soul and your pale companion. Már kiszúrta azt I'd terén. like to offer my services, if you're willing. Please. You think someone in my line of work wouldn't recognize a vampire spawn when they see one? Vampire. I trade in blood and the potions that can be wrung from it. I'm more than happy to make you one. Na, csinál nekünk nagyon fasz a potion-t, hogyha... With one drop, I can brew a rather potent potion for you. The rest, I keep for myself. Vért kell adni. Adjunk vért. Adunk vért szerintem. Let's do this. Just a little prick and it's all over. Close your eyes. Tessék. There we are. All of your very best traits in a bottle. Use it well. Adtunk neki egy kis vért. Although Ki perhaps tudja, mit there's csinál one majd more belőle. thing we could discuss. Szerbusz Remolián. Your vampiric Az bizony friend. jó kis Baldur's Gate 3 az mindig jó, ugye? Under the absolute. I won't bite. Oh, I'd prefer if you did. Ha most jön Astarion, neki is adnia kell valamit. All mine. Mondhatnánk. I'm sure he really believes that. How utterly adorable. Do you have a name, Spawn? Astarion, but hold on. Good. Now, Astarion. I've dreamt of being bitten by a vampire. Igen, since I mindig was is a azt young akarta, hogy girl. megharapja egy vámpír. I'm sorry. You want to be bitten? To feel your life's blood slipping away. To dance on the edge between Megharaptatjuk vele. life and death. Yes, I want it. I'll even compensate you. A potion of legendary power that forever increases the strength of the one who consumes it. It's not for sale. Ad nekünk egy legendárius potion-t, hogyha Astarion megharapja. Úgyhogy Astarion harap. Nem, olyan nincs. Excuse me? This is a once in a Mindenképpen Remolián, hogyha opportunity teheted, and you're szered be. squandering it. Ez egy csodálatos játék. Can't you talk some sense into your obstinate charge? Csak harap meg, az a potion nagyon kell nekünk.
Nem, azt kéne itt elérni, hogy Asterion akarja, hogy megharapja a nőcit. I'm sorry, but could you excuse us a moment? Are you actually asking me to do this? Trading me for some potion? Because there's something wrong with her blood. I can smell it from here. It's rank. Nem jó vére van. Mi baj van vele? I suppose you have a point. Így van, igazam van, nekem mindig igazam van. Fine, I'll do it. Darling, Azért nem I've had a tetszett neki. sudden change of heart. After all, who could resist such a delectable neck? Hold very, very still. Az igen. Azért nem kímélt. Incredible. Új. Túl nagyon nem volt finom, azt mondja. Oh, hells. Not your taste. You're fetid, full of corruption. Undorító vére van a nőcének, azt mondja. So here's my part of the bargain. I hope you find it as satisfying as I found this. It was everything. Kielégítőnek fogom találni, ne félj. Még mennyire vagy kielégítőnek. És megkaptuk a Magic Potion. Elixir of Elven Elegance. Várjál, ez az, amire gondolod? Jaj nem, ez kell nekünk. Everlasting Vigor. A Vigor. Csak a Vigor. Nézzük csak meg. Micsoda? Bókjáték. Micsoda ez? Ajnározzák a Stellar Blade helyett? Ó, a Stellar Blade, arról hallottam én is. Hát, ha megjelenik PC-re, mert azt hiszem, az még nincsen PC-n a Stellar Blade. Lehet, hogy majd azzal is játszok a jövőben. Maci Sex. Az már volt. Nem tudom. Én nem találkoztam ilyesmivel benne. De biztos van. Maci. Maci az van? Ha jól tudom, hogy a fenébe hívják. Halszín, az tud maci lenni. Sajnos a halszín az most itt nincs közöttünk, mert rossz fát tett a tűzre. Meg ezeket a potionokat is meg kéne inni, lehet kipróbálni, hogy még mit tud. Aha, az a halszín lesz az szerintem. Hát én nem igazán szoktam románcolgatni senkivel amúgy. Bár az első végigjátszásomban pont románcoltam, ugye? Először az összes végigjátszás történetében. Mármint úgy mondom, hogy először románcoltam valakivel játékban. Az a Baldur's Gate 3-ba volt. És ott Shadow Art-tal románcoltam. Amúgy nem nagyon szoktam ilyesmit. Hát úgy összejött. Hol a potion? Akkor itt a ginger. Értem. Hát én nem tudom, aki ilyesmin ki akar, az nem is tudom. Na ez kell nekünk. Strength 2-vel növekedik. Én ezt szerintem azonnal felhörpintem. Hopp.
Megittam, de nem történt semmi. Várjunk. Jaj, azért, tudom miért, azért, mert ugye most van nekünk a potion, ami megnöveli. Jaj, oké. Tehát amit iszunk amúgy is potion-t, az 21-re dobja fel, ugye? Igen. Az, hogy 2-vel most megnöveltük az alapot, az így most lófasz nem segít rajtunk. Értem már. Ó, hát... akkor lehet, hogy inkább Shadow Heartnak kellett volna odaadni. Mentettem előtte? Appicsába. Mert én mindig azt a Giant... Hoppá. Szerintem rohadtul nem mentettem az egész mizéria előtt. Hát akkor ez így bukta. A Dragon Age, ami igazából most nem rég jelent meg, az új. Arról én mindenféle izét letiltottam, mert ugye el akarok kerülni minden spoilert. Tehát így... azt most kerülöm az összes Dragon Age contentet mindenhonnan, mert... ugye én játszottam az 1-jel meg a 2-vel ugye a csatornán, de az Inquisition még nem kezdtem el. És szép sorjába akarok menni majd, úgyhogy az Inquisition lesz majd a következő Dragon Age, amivel játszunk a csatornán, és csak aztán fog jönni az új, ami most jelent meg. Szép sorjába, addig legalább, hát ha normalizálódni fog az ára is, mert most rohadt drága, ahogy néztem. Ugye most jelent meg, mert nem is 60 euró, hanem 70, ha jól láttam. Hát én meg mondom, úgy vagyok vele, hogy annyira nem foglalkoztam ilyesmivel. Amikor privátba játszok, tehát saját karakterrel, akkor jóló, ahogy éppen illik a sztoriba. De így a csatornán nem nagyon szoktam románcolgatni. Éppen ahogy jól esik. És ott van Mintara. I will not be slandered! General, you saw my reports. You know it's not my fault. The facts suggest otherwise. You were ordered to És miért retrieve basszák the le Mintarát? artifact. You failed to do so. If I had been given Jaj. drow warriors instead of goblin Tehát így is úgy is lebasszák. What? You scrag! Pedig megnyertük a csatát. A blast of mental energy washes over you, filling the room. Aha. Your tadpole squirms, urging you to Próbál most obey. minket uralni. Let me make sure I understand this. You're claiming that General Thorm gave you the wrong soldiers. Yes. No! You blame the Absolute's chosen for your failure. Of course it is not the General's fault. Dehogy nem, az ő hibája. Hát semmi gond, nem volt spoiler, tehát tudom, hogy most nemrég jelent meg a játék. Annyit tudok csak róla, és az elég is. Óha. Ez rohadt nehéz lehet. Hát mindegyikre plusz 1-en van csak, szerintem ez egyik se fog sikerülni. Mentek előtte azért. Megpróbáljuk lenyugtatni Zrel mindját, vagy a Keteriket magát. Húha. Tudjátok, hogy megpróbáljuk Keteriket. Bár nem hiszem. 21-es kell dobni, egy 20-as kockával. És egy 3-as bónuszunk van. Lássuk.
15 nem olyan rossz, de kevés a bónusz, mert nem tudom most miért nem le... Az igen, meglett. Ó, ez rohadt jó, meglett. No, erre nem tettem volna semmit se. Ajaj. Nem jó. Nem tudtam meggyőzni az öreget, mert egy passz. You lying little. And what would you do to those that have failed you? They are put to death, obviously. True. Ultimate failure must earn ultimate punishment. Night Warden Minthara, your crime is incompetence, and your sentence is death. Halálra ítélik Mintharát, azt nem hagyják. Make her passing slow, disciple Zorel. Be creative. Ó, na várj. Don't kill her. Nem akarnánk, hogy Minthara meghaljon, ugye? Mi lenne, ha rám bíznák? As the general's attention shifts to you, a memory stirs. A memory of this room, and his voice raised in anger. I'm surprised to see you again, true soul. You are here to assist and not to meddle, I trust. I would remind you that while in my halls, you obey me, just as you would any other chosen. What say you about our Minthara? It is fitting that one mad dog should judge another. A pity, then, that her faith was so inadequate. Take her below. Így is úgy is elviszik a csajt, azt nem tudjuk megakadályozni. Bye bye, princess. Kill the goblins too. What? No! You creaking old bag of The zsák szar! Az igen. I'm so sorry, my lord. She's an unbeliever outside my control. Try again. Dispose of the rest as you see fit. Or better yet, let us take advantage of our surprising guest and their particular creative genius. Én vagyok. I'm sure the results will send a clear message to the troops on the importance of discipline. Of course, my lord. Thank you. You heard the general. The goblins are yours. Deal with them A however goblinak you az wish. enyémek. Azt csinálok velük, amit csak akarok. Bármit megtehetek. They are yours. You can release them, kill them, or feed them to each other for all I care. Just deal with them. Okay. Here in the seat of the Absolute's power, your authority over them is complete. They will obey any command. Report to me upstairs when you're done. Jó, ez önöket azt én sem szeretem. We're mates, me and you. Practically Hát azért annyira nem vagyunk barátok. Na várjál. De az olyat én sem szeretem. Ez olyan, mint amikor régen volt, hogy
Skyrimet ugye végigjátszották így 10 óra alatt, mert hogy végigfutottak a főküldetésen, és akkor mondják, hogy hát ez nem volt olyan nagy szám, mint azt sokan mondják. Hát igen, ez is kb. Olyan, mint amit írtál. Hát ezzel nincs mit tenni, ignorálni kell az ilyeneket, aztán kész. Na, mit csinálna Sauron? Sauron János, mit csinálna a goblinokkal? You won't regret this! Praise the Absolute! Zarel won't be pleased about this. She strikes me as the type to enjoy a little bloodshed. In another lifetime, you were greeted in this throne room like a god, not the living wreck you are now. Your disgrace has something to do with this Ketheric. You yearn to flay him until he forgets himself, as you have. Nothing sickens you more than a man who is unkillable. But to a veteran deviant such as yourself, it is but a matter of time. The seat of the Absolute's power, occupied by Mi a general that fókuszálunk cannot be killed. a legfőbb ellenségemre. Followers are flesh and blood. Ki tudja, még lehet a goblinok azok a haszromra lesznek. Hát te. General Thorm's prayers and preparations must not be disturbed. The rooftop is off limits to everyone. Even you, disciples, Everyone. Keep watch and ensure that nobody passes. Excellent timing, true soul. The goblins. Tell me how they suffered. No, better yet, show me. Hát szenvedtek, még kimentek az ajtón. Hosszú volt az út az ajtóig. She sees the goblins walking free, and a burning rage fans across your mind like wildfire. Explain yourself. Mit kell magyaráznom? Aha, megtévezhetném. Ez meg ez ugyanaz az esélye van. Próbáljuk megtéveszteni. Ez fájni fog. Ez nagyon. De nem annyira, mint a kocka. Bár mondjuk most sikerült. Very pragmatic, but very boring. Azt mondta, unalmas vagyok. Let's see if there's anything interesting in this brain of yours. She parts the folds of your mind Szondáld az agyamat touching megfele. your wants and hopes, tasting them. Every emotion soaks into her mind's palette. Ez az én But there is szokásom. purpose to her exploration. She is searching for proof of Ne your keresgélj. faith. Lehet, hogy nem fog tetszeni, amit találsz. Ez jó lesz. Ezt megküldjük. De nem már jó, így nem küldjük meg. Nem már, és egyel kevesebb. Nem baj, van még. Ó, hogy rohagy meg. Most nézd meg, mit csinál a kocka. Látod, mondtam, hogy a kocka a legszadistább. Nem baj, még van 2 esély, csak kidobom, amit akarok. Így ne. El kellett baszni egy párat erre. Így van. But you have doubt and anger in your heart, not love. Hát nem tehetek róla. Júj, ez durva lenne itt.
Várjunk, mentek egyet, mert itt most már veszélyes minden. Na, mondjuk annyira nem. Control your emotions. When you come to her, you must allow her love to push out all other feeling, or she will consume you. I have already been blessed to stand in her presence. It was bliss. Biztos jó lehetett. Everything I wanted. Mindent megadott nekem, amit akart. Mutasd meg az erőt, amit adott neked. Jó neked. Hogy szerezhetem én meg, amit akarok? Mutasd meg az erőt. Why not? What's the point in power if you don't get to have a little fun every now and again? She gave me the power to cut the thread of life with a thought. Az igen. Ez kinyitfantott a szerencsétlen. As well as cut. That's why you should stay on my good side. Jó, most nagyon beszartam. And the best way to do that is to serve General Thorm. I have a mission for you. That's it. Play along. The closer you can get to the General, the closer you'll be to the answers you seek. I live to serve. You feel her presence in your head again. She grips your mind, squeezing until your vision blurs with pain. The Absolute's blessings have far greater value than any price you could name. Be wise. Obey. Most támadás vagy bocsánat? Az igen. Rendesen becsicskított minket. Oké, szerintem nem nagyon vagyunk még abban a pozícióban, hogy felvegyem vele a harcot, úgyhogy bocsi. There is a relic that General Thorm requires. He sent his most trusted advisor, disciple Balthazar, to retrieve it. The relic is beneath the Thorm family mausoleum. That is where you will find Balthazar. But we have lost contact with him. Go there. Aid Balthazar if you can. Csak hagyjál békén. And bring the relic home. And I accompanied him. It was destroyed shortly after he left Moonrise. Hardly a surprise. We're protected here, but outside the shadows are hungry. Death would not silence Balthazar for long. But dead or alive, he is lost. Whatever has become of him, it is the relic that matters. Oké, megyek. The shadows around the mausoleum are deep and hungry. Nagyon mély és éhes árnyékok vannak. Nem, nincs ilyesmire szükségem, nekem már van sajátom. The last person who snooped into his secrets lost their head. I believe he uses it as a chamber pot. Pillar of Eternity. Pathfinder, azokat nem is ismerem. Még nagyon messze van. Hát most vagyunk szerintem kb. Így a... nem tudom, 40%-ánál. Azt hiszem. Még nagyon messze van a vége, és várjunk. Irány a camp. Azért, mert ugye... Egyetértek Shadowheart-tal, de most azért kellett eljönnöm, mert ugye kicsit megdelejeztük a nőt itt. És hogyha berág ránk, akkor nagyon be lesz rágva. Ja, valami olyasmit csinált vele amúgy. Megölte azt a nagy darab állatot. Megyünk mintaráért, megpróbáljuk kiszabadítani, aztán húzunk innen a P-be, mert ez egy elbaszott hely. Meg kell keresni a börtönyt. Megyünk a börtönybe. Felszedjük mintarát. Felszedjük. If you know what I mean.
Aztán húzunk. Valahol itt lesz. Követjük a vért. Elvitték, megkínozgatják. Ezt nem hagyhatjuk, nem. Várjál, jövök. Itt vagyok. Mondjuk eléggé szarul állunk HP ügyileg. De csak kibírjuk. You were adored, Minthara. Brought up from the darkness and into the Absolute's light. She cherished you, but it wasn't enough. You were distracted by your own desires. Bloodlust, murder, chaos. And most damning of all, an unexpected weakness. A longing for acceptance and affection from a mortal. You have no right. We have every right. You are nothing. Minthara's mind connects with yours. Not strong as you remember it, but fractured, disintegrating. Come to observe, true soul. She is a lesson. None can rise so high that they cannot fall again. Nem, hát én azért jöttem ide igazából, hogy... Ezért. A challenge, sister. Who would be so bold? Awful, sister. Meat that doesn't yet Te leszel a know it húsi. is dead. Kik lesztek kusok? Tényleg? Érdekesen hangzik amúgy. Lehet majd rákeresek ezekre. There's blood in the air. Megharabdáljuk mindet megharapjuk. You dare ask my mind. Got you. A kakafónia az nálam van még mindig. Lehet, hogy ki kéne próbálni ezt. Ki is próbálom szerintem ezen itt. 95% püff! Mert ez is. Az igen! Azért ez kemény volt. Jabba Gabi! És ennyit tudtam csinálni. Úgyhogy kiszipolyozzuk a lelket belőle. Backlash! Ne, konfúziót nyomod. Prisoners aren't supposed to fight back. Nem már, mi ez a konfúzió? Mindenkire. Úgy, még 4 HP-je van. Ez az. Azért Minthara jól nyomja. Tudok még ilyen kakafóniát nyomni? Nem már. Ennyi volt az összes. Várjunk. Nyomok rájuk. Ezt. 1, 2. Ó, persze, hogy miss. Hát hogyne? Gyerünk, Gél. Hihisz. Ez az.
Le tudtunk győzni egy törpét. Vagy mi ez? Gnóm. Backlash. Hoho. Belepusztult a backlashbe, viszont jaj ne. Ezek is látták, hogy mi történt, mert az ajtó megsemmisült, ugye? Lehet az egész börtönben van most ránk rágva, ugye? A scarringát meg nem tudjuk megsebezni akármivel. Ezek nagyon masszív dögök. A palantír. Olyan masszív. Szólni kell Gandalfnak. Lehet, hogy kiegyenlítjük kicsit az esélyeket, egy csodálatos jószágot ide megidézek. Hey. Soul branding. Előre megyek. These boots have seen everything. Tudok még varázsolni? Tudok hát? Egy. Na. Out of sight. Ne csináld már. Hogy? Far. Egyéb. Cannot find pot. Várjunk. Muszáj vagyok erre jönni. Már nem tudok más csinálni. Rá se sebzi. Ez rohadt nehéz. Ezt nem is tudom mivel fogjuk. Kalapáccsal kell széttörni talán. Új. Jó, hát persze, hogy engem támad. Ne, reinforce cement. Hívja a cementet. Várjunk, lehet az lesz, hogy... Shadowheartnak a kezébe valami kalapácsszerűt kell adni, mert... Nézzük csak meg azért. Mire érzékeny ez a lény. Thunderre, ó de jó. Slashing, piercing, meg bludgeoning, mindenre van resistje. Csak Thunderre nincs. Az a baj, hogy a Thunderemet elhasználtam már. Ez nem hiszem, hogy olyan Thunder, mint ami... Próbáljuk meg? Joló. Á, nem. Ez nem olyan Thunder. Too heavy. Too heavy. Igen, most van baj. Tudom, hogy van olyan Thunder scrollom, hogy... Aha, Scroll of Shatter. Ezt talán el tudja pusztítani, vagy ez, Thunder Wave, ez is jó. Thunder Wave, próbáljuk ki azt előbb. Ez amúgy is ilyen Mark 1-es scroll, az... mondjuk lehet Astarionnek ez fájni fog. Igen, fájt neki, de legalább a szemnek is vége lett, jó. Ez így egynek jó. De így is maradt szerintem.
4. Hűha, 20-at sebez. Nem állunk jól, az a helyzet. Az a baj, hogy észrevették, hogy szabadítjuk kifele mintarát. Nem lett volna szabad. Eztet nem lett volna szabad. Time to deal some punishment. Let's have some fun. This will do nicely. 95% és critical miss volt, jól láttam. Azért az nagyon nagy bal szerencse kell. Harapj, harapj, pók! Kilőjük a szemét. Így ne. Már csak a... Kik vannak még amúgy? Nem már, hogy túlélte. Hát hogy az anyádba élted túl? Akkor áttisztent, robbant és szintlépés! Megvan. Hát van ez így mintara. Én itt vagyok. Én mindig itt vagyok. Erasing my thoughts and my will. Even I could not have endured for much longer. Agreed. Ki kell jutnunk innen. Let's go! Lead the way. Valahogy ki kell szöknünk innen most már. Az a helyzet, hogy nagyon szarul állunk így HP ügyileg. Tehát teljesen, úgyhogy muszáj vagyok pihenni egy feleset. Így. Aztán lehet egy alternatív útvonalat kell keresni, ahol kimosonunk, meg lehet, hogy Asteriannak szintet is kell lépnie. Lehet. Na, mindenképpen rájuk nézek. Ki tudja, mennyi olyan játék van, ami rohadt jó, és én meg nem ismerem őket. Hát Shadow Art-tal az a helyzet, hogy igen, az kb. Olyan volt, mintha pont ellenem tervezték volna az egész karakter dizájnját, meg mindent, már mint egy külsőre. Meg amúgy is. Úgyhogy nem volt nehéz vele románcolni. Vége egy kicsit szomorú lettem, hogy az első végigjátszásomnak. Annyi spoiler mondok. Na most, hogyha itt megyek, az nekik nem tetszik vajon? Aha. Hát én csak erre jöttem. Ja, hazudjuk. Várjunk, még lenne a jobb hazudgálás. Ez. Megtévesztésben vagyunk a nagymesterek, ugye? The guard is happy to let you pass. Minthara is rather less happy about your choice of words. Muszáj volt. Ez jó volt. Azon gondolkozok, hogy hol van itt a kivezető út. Hello. I have something to ask. Nimble, check for gaps, cracks, anything to leverage the rock. Nickels, tools. Get creative. This rock is basalt. It'll crack with enough pressure. That'll... Ah, don't mind us, true soul. The back wall is weak. We're working to brace it. Your conversation has been cut short. These prisoners are for disciple Mi az, hogy közbeszól, itt miközben beszélek a prisonerre?
Hűha. Kockázatos, de muszáj. Your reasoning is hard to argue with. You're free to speak to Így the van, az prisoners. én reasoningem az páratlan. Nem tudom hirtelen, hogy van magyarul. Mindegy. You Hát, hogy ordered that berág dialogue ránk as if you were the később. Absolute herself. What do you want with us, exactly? Huh. And why would you be so inclined? Megtévesztés. Az igen. You're bound for Baldur's Gate, then. Our paths align. I reckon you and I were meant to meet. I'm Wilbran. Wilbran. Sauron János vagyok. Örvendek. We've a plan, but all the determination in the world is nothing without the right equipment. We need tools. That head case of a warden robbed ours, but anything that breaks rock will do. Aha, a kalapács kell a csávónak, van nálunk kettő, de várjál. Jaj, nem már a spellcasting. Egy kis goldot. Megpróbálom kibeszélni magam. Csak teszteltem a reflexeidet. Ezek rohadt jó. Legyen ez. Mennyire kell idiótának lenni, hogy ezt bevegyék, ezt a sok baromságot, amit mondok. Megint. És megint ráraktam ugyanazt a spellt. You're free to go. This time. But next time you won't be so lucky. Hát ez rohadt jó. Oké. Adunk neked kalapácsot. Ez tetszett. Skybreaker, de majd később kérem vissza. Nehogy nekem eladd. Oké, odaadtam a kalapácsot, de észrevette a néni. Most már nem tudom kibeszélni magam. No escape. Nem baj, a pókot is ráküldöm. Can't afford to let up. Tényleg Shadowhatnak inkább íjjal kéne lövöldözni, mert arra van most bónusz. Meg mintara. Jaj, de észrevett minket a szem is. Ott van a szem. Ott a szem. Még egy olyan kibaszott szem. Well, so much for peace. Szemmel el kell bánni valahogy. Thunderrel. De valahogy úgy kéne, hogy... Can't slow down. Kár. Pedig olyan jól ment. Közelebb jövök egy kicsit. Az a tervem, hogy megfogom és kibasszom innen ezt a szemet. Már megint ezzel a nagy döggel jön. Ó, jaj. Gyerünk, Gél! 20-as sebzés. Hívja az erősítést a szem.
Nagy baj van. Igen, minden támadás. Nem baj, ennyi volt. Ennyi volt, ugye? Immune to poison. Focus. Get up, you're needed. Let's turn someone inside out. Your command. A mintára nem tudja elkapni. Nothing important is ever easy. Nekem muszáj megfogni ezt a dögöt. Így. Megpróbálom kibaszni oda kukába. Kibasszom a kukába. Há, megvan. Level up. Into the bloody fray. Hát... nem... Jaj, pihentem egyet, úgyhogy ezt lehet tartogatni nekem még. Már csak egy ütés kéne annak ott. Hogy remélem valaki befejezi értem. Jaj, ne, ezt a Hunger of Hazard, ezt hagyjad. Ezt. Nekem az egyik kedvenc spellem, úgyhogy ne használd. Aha, megtört a ritmus, ugye? Közben törik a falat hátul. Törünk azt szerűen. Szép. Szép, mindenki szintlépés, nagyszerű. We're gonna wait until it's quiet and then bust out the back wall. You, however, are the clincher. Once we move, keep the patrols busy. If the bastards spot us, all of bloody Moonrise will come down on us. Okay. It's time. Let's do this. We'll move once it's quiet. Until then, be ready. Jók vagyunk, már csak Shadow-nek kell szintet lépnie. Addig megpróbálunk itt elkóricálni, mint hogyha mi sem történt volna. Rescue Wulbren kitörte a falat hátul, mi nekünk menni kéne utána, csak ugye a nyitó mechanizmus az nem is tudom, hogy hol van hirtelen. Szerintem itt van valahol benn. Megpróbálom kinyitni, de lehet, hogy healing is kellene, meg ilyenek, mert nem van healing. Még egy van. Egy ilyet elnyomunk. Oké, jobb, mint a semmi. Húha. Itt a Warden maga. Maga a Warden. A Wardenre oda kell figyelni, mert... A Warden az nagyon Warden. Oda néz, Warden. Walking Death. Nyis ki. Szép munka. Húzunk innen a picsába. Go! Jók vagyunk? Senki nem látott semmit, ugye? Hogy kérem vissza a kalapácsomat. Here goes nothing. Boat's good to go. All that's left is to ship off. My plan for now is to hide out on the water. Unless you have a better idea. Mehetünk. Mi is megyünk veletek szerintem. Ki kell juttatni innen mintarát.
De mindenkit kiszabadítottunk, akit csak tudtunk. Your journey through the darkness has brought you to land at last. Huh? Hold there. You can't just land and start unloading strangers. They're procedures, damn it. No one gets in without being tested. Commander, did you hear his orders? Ezek a harperek. Találkoztunk már velük, ugye? El akarták venni a drága szágon. The guard insists that you meet with their leader, a harper by the name of Jahira. Nem olvastam a levelet, itt van nálam. Hello. Ajaj, kigyökerezek. Vigyázz, mert én is sorcerer vagyok. They'll last long enough. Magic incarnate. Most kigúnyolt minket. This is why we're here, you see. It is a curious creature that hides all manner of secrets. But if there's one thing that we know, it's that it knows its own kind. You should never have come here, true soul. Megpróbálom weakenelni, vagy strength-et használjak, nem sorcerer vagyok, használjuk. Ó, hogy rohagy meg. Kevés vagyok, megpróbáljuk még egyszer. Lehet, hogy nem ilyesmire kéne vesztegetni a képességemet, főleg úgy, hogy köcsög a kocka. Kell az egy. It'll hurt less if you hold still. Nem szeretem a gyökereket. Mourn for whoever you were before the Absolute infected you. Stop! Hold Markus. Na. I think I know this one. Ismerem ezt. There's no recognition there. Just a sick intensity as his voice reverberates in your mind. If you want to survive this, then trust me. One true soul to another. Ja. He's infected. But he's not with the cultists. They helped me fight them off a while back, in fact. Is this true? Hazudgál. Ez nem igaz. Mit mond, az hazugság. Most beköphetjük. Jött minket kihúzni a csávából, de beköphetjük. És ez szerintem olyan, amit én megtennék. What? Marcus? He's been with us from the beginning. Since, when did you join us, Marcus? Nem is tudod mi? Come now. This one's parasite has dug a little too deep, eh? Persze. Maybe yours has as well. Enough of this. The Absolute has given me many gifts already. She'll give me so much more kis csonka kis szárnyaira menő. Will suffer for this blasphemy. Your life is mine, but in death you will belong to the general. Na gyere csak. Ó. Na ilyen se történt még. Meg vagyok, nem már.
Mindenki surprise-olódott. Pedig figyelmeztettem őket, hogy áruló. És még így is meglepődtünk. Hogy lehet ez? Mekkorát sebeznek ezek a kezek? Nem már. Ide tenni kell valamit, mert jönnek befele a kezek az ajtón. A kezek. Spike-ot nekik, spike-ot. Szép. Erről van szó. Hátra. Maradékot meg kilőjük. Egy. Szép. De hol van a Markus? Azt kell megölni, mi előtt valami rosszat csinál. Hoppá, azt benéztem egy cseppet. Nem tudom oda lökni sajnos. Meg vagyunk, jók vagyunk. De várj, már ki beszél kivel? Miért nem velem beszélnek? Velem senki se beszél. Markus elszakadt. You're no puppet of the Absolute, are you? How is that possible? Hát ennyire jó vagyok. Jó, azért, mert Shadow Artnál van a cucc, ugye? Ne. Jaj, ne. Parazita megdöglik, pedig az még a hasznom lett volna. Mondjunk el minden neki? Hát mondjunk. Congratulations! You've earned yourself the benefit of the doubt. Hear me, Harpers. All clear. At ease. I'll not pretend to understand what that artifact is. But I'm old and wise enough to recognize a sliver of hope when it crawls out of the dark. Tell me, why have you come here? Hát... Then you found an ally in me. For that is precisely why I am here. There's food in the inn over there. Most jó, hogy Shadow-át beszél, mert most behazudta. Mert én nem azt akartam mondani. Hazudik helyettünk. Then come join me for a drink. You may just be the godsend we've been praying Megyünk for. inni. I last left Moonrise as a commander in the Absolute's army, obeying the voice of a god. I thought I had found a home and a purpose. Now I leave as an exile. But you risked your life to rescue me. For that, I am grateful. The artifact connects with her, pulling your minds together and showing her all that you have seen. The prism, your dream visitor, the protection that keeps you from obeying the Absolute. Na, kiózanítja őt is a szerkezetünk. Her mind reels.
but is no longer clouded. She accepts the truth. She has no choice. There is much we must discuss. Do you have a safe place to camp nearby? Goodbye for now. I will see you soon. Na, egy új csapattársunk van így. Úristen, Minter, mit csinálsz? Minter... Még jó, hogy nem tud meghalni, mert úgyis végig gyalogolt az egész tüskés mindenségen. De valahogy hazatalál. Remélem nem halt meg. Mármint nem úgy fogja érzékelni a játék, hogy lement nullára a HP és halott. Volt már ilyen bug Minterával kapcsolatban nekem a másik végigjátszásokban. Van valami akciós áru. Leárazott termékeket akarok vásárolni. Határidős, jótállású, szavatosságos. Na, kaptam egy supply pakkot. Stock up while you can. I only hope I've brought enough to see us through. Ó, ez se rossz ez a bot. Szerintem megveszük az összes healing potion, mert abból ki vagyunk fogyva. Meg ez a potion is nagyon jó. Meg ez is jó. Tényleg ezt majd oda kell adni Shadow Artnak. Nem tudom, hogy megvegyük el. Á, nem. 7000. Rohadt drága. Amit viszont megveszek, az ez lesz. Ez egy rohadt jó köppeny. Talán az egyik legjobb az egész játékban. És 500 gold, úgyhogy annyit megér. Még lehet, hogy fel is veszem. Ez is jó, ami rajtam van. De az lehet, hogy még jobb nekünk a másik. Ez egy nagyon jó shield, nagyon jó bot, nagyon jó nyakláncok, meg minden is. Rengeteg jó cucc van ennél a nő személynél. De nem veszek többet tőle. Na most nem tudom, hogy felvegyem a köppenyt. Csak felveszem én. Saving throw meg armor class az nagyon jó tud jönni. A színe nincs olyan jó, mint az előzőnek. Így. Level up mindenkinek. Egy pillanatskatok. Mindjárt jövök.
Na, itt is vagyok, skacok, visszatértem. Mehetünk is szépen tovább. Szervusz, Dark Moon! Mi újság, hogy vagy? Hát, egy kis csilles Baldur's Gate megy éppen már ilyen 3,5 órája lassan, ha jól nézem. Úristen, de elment az idő megint. Jézusom, hát igazából nem is csodálkozok. Mindig ez van Baldur's Gate közben, ugye? Múltkor is ilyen majdnem 5 órás volt már, ugye? Mesélj, milyen napod volt. Azon gondolkozok, lehet, hogy ezt is be kellene festeni pirosra, mert kicsit zavar, hogy nem piros. Nem teljesen piros, mint a régi volt. És mesélj, hogy állsz a setup-val? Szerintem azóta nem találkoztunk már, mint így mondtad, hogy modolod a Skyrim-et. If you're all right by Jaheira, you're all right by me. Nincs piros? Ó, dehogy nem, van piros. Hogy legyen zöld? Milyen színű legyen? Vegyünk ilyenből is. Úgyse drágák ezek a festékek. Vegyünk ilyenből is egyet. Mert ugye számít, ez nagyon fontos, hogy milyen színű a köppeny a Sauron Jánosnak, ugye? Legfontosabb dolog a világon. Take care now. Take care. Take care now. Take care. Hoppá, hogy is kell? El is felejtettem, olyan régen festegettem, pedig festeni kell. Kombányolni kell, nem is festeni. Lássuk, milyen lett. Jój, de szép. Na, olyan, mint volt. Marad így egy ideig, aztán majd, ha megunom, akkor változtatok stílust. De szerintem ez pont illik hozzánk. Na, akkor szintlépés. Legyen meg a szintlépés is. Aztán nem tudom, megyünk még egy ideig. Aztán lehet, hogy lassan. Lassan, de biztosan. Nem tudom, lehet, hogy még megnézünk egy helyet szintlépés után. Vagy lehet, hogy beszélünk Jaheirával, mert ő is akar velünk valamit valamikor. Jaj, olyan jó lenne kapni egy izét. Egy izét akarok. Egy feat-et. De nincs feat. Nincs feat. A spellben meg van egy raklap, de... ezek nem rosszak itt, egyik se. Mondjuk Fireball. Fireball az egy kifejezetten faszántos spell. Meg a counter spell is nagyon jó. Fireball vagy counter spell? Legyen Fireball. De majd a counter spell is kéne valamelyik helyett. Lérikus. Ó. Nem rossz. Nem rossz. Jól elállította megint a spelljeit Shadowheartnak a Mass Healing.
Na ez nagyon kell, ez egyik kedvencem. Ez is jó, ez is jó. És ennyi igazából. Meg majd ezt így változtatgatom, hogy még legyen előkészítve. Sok jó spellje van Shadowheartnak. A Barbár Gale. Nem is tudom, mit kéne Gale-lel kezdeni amúgy. Ó, neki ott a counter spell, na. Ez egy neki jó. Legyen undead. Nem rossz, legyen undead. Felkeltés. Az szarul hangzik. Dark Moon. Én most lazázok a héten. Úgyhogy nekem most nagyon faszántos. Bár mondjuk tegnap elég szarnapom volt. Kifejezetten fostos volt. Olyannyira, hogy meg is érdemlek egy hét lazát. Tudod, amikor egy nap felér egy héttel. Bounty Hunter. Ó, nem tudom, hogy azt erően is mit kéne csinálni, ugye neki a... Inkább a Rangerre mennék, ugye? Sacred Flame az nem ér sokat. True Strike se. Ez jó. Hát... legyen fire rezisztancia. Na most jók vagyunk, jók vagyunk. Hát jó lett volna egy feat. Tudjak dual wieldelni valami staffot, vagy cardot staffal, vagy ilyeneket. Lehet menni kéne beszélgetni Jaheirával, vagy azzal az okszal ott. Még egy pihenési lehetőségem van. My faith will guide me. De Shadowheart még tud healingelni. Így ne, addig nem pihenünk. Menjünk, beszéljük meg, amit meg kell beszélni. Ha már itt vagyunk. Ja, meg kérem vissza a kalapácsot, ha nem adja, akkor nagyon nagy balhét rendezek itt. Ennek a csávónak is van egy questje, de most nem tudom, hogy mennyi haszna lesz számunkra. De attól még lehet megcsináljuk. Wolfbrand. I don't need anything else. Thanks. Add vissza a kalapácsom most. You forget. It was I who planned every step of our escape. Nem érdekel. Even Braun deserves recompense. Here, this should suffice. Kalapácsot akarok. Friend is a strong word, don't you think? I'm a busy man. State your business. Add vissza a kalapácsomat. I have plans in Baldur's Gate. The work of many years' labor that will finally bear fruit.
You should look for me once we're in the city. The name Wolverine Bongle will be mentioned among many. I've little doubt. Jánosban mindenütt belekötnek, akármerre jár. Nem tehetsz róla. Ő pedig megtesz tényleg mindent, hogy elkerülje a balhét, de valahogy mindig ez lesz belőle. If you'd accomplished half of what the Iron Hand gnomes have, you would be too. De nagyra van magával a csávó. I am more than a part. I am its oil Mondom én. and gears. I am its purpose, its leader. We are inventors of the highest order, matched perhaps but never surpassed by the Gondians at the High House of Wonders. But our forebears were foolish, complicit with Saravok's madness over a century past. And so, we were banished. We still are to this day. Sarevok. Sarevő. Balspam. The very one. It's the only mistake the Iron Hand gnomes ever made. And it cost us everything. I have fought tooth and nail to restore our reputation. Particularly against the Gondian detractors who live in glass houses. Our Üvegházakban laknak, az olyan nagy szám. a new era for the Iron Hand gnomes. The realm deserves the benefit of our genius. Hagylak a szerkezeteiddel. Appreciate it. De a 462 gold, hát nem tudom, lehet a kalapács drágább. Visszaszerzem azt a kalapácsot, ott van nála. Még az enyém lesz. Oké, beszélünk, várjál. Megbeszélgesszük a dolgokat. Úgy jó kis fireball. Tényleg, hogyha... persze, túl szép lett volna egyszerre 2 fireballt lőni. Csak cantrippekre vonatkozik. Ó, köszi szépen. Nem mondok nemet egy kis italra. Egészségedre. De várja, azért megszagolom én a bort. Meg kell ugye ízlelni az aromáját, meg minden. You perceive a faint hint of cloth grass, a herb that is said to elicit the truth. Jahira smiles at you knowingly. It doesn't spoil the taste, if that's what you're wondering. You will be refreshed, and I will be reassured. Hát persze, hogy megisszuk a bort. Bottoms up. Senki se ért egyet azzal, hogy megiszom a bort. Well over a century old, and yet it hasn't lost a hint of flavor. Still not quite so sure about you, though. People tend to lose more than just flavor when illithids get their hands on them. I speak from experience. There's an air about you. Something alien. Answer me true and do not lie. The parasite is changing you. Dehogy. Isn't it? Miről beszélsz? Ha használ Shadow-at megáld. Így ne. Good. I will take your word for it. And hold you to it, too. I have every reason to be cautious. I've traced people like you. People with parasites in their brains. All the way here from Baldur's Gate. The cult of the Absolute is spreading through the city. Quietly, quickly, and with unsettling deliberation. We tracked them to this ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. Keterik Torm, találkoztam vele Moonrise-Towerben, mondhatnánk neki. Hát tudjuk, úgyhogy elmondjuk. You were the one who rescued those the Absolute had imprisoned. Persze, hogy én voltam, ki más. You were courageous to brave the depths of Ketheric's stronghold.
I suppose you know about Keverick then. His invincibility. That we'll never cleanse this place until he's made to bleed. We met him on the road here, commanding an army of the Absolute, intent on destroying Baldur's Gate. I put an arrow through his eye myself, only to watch him pluck it out like a splinter. He healed right in front of me and chased us into the shadows. Things looked hopeless, but experience has taught me that no matter how bleak things look, there's always hope. You are that hope. Így van. Ezzel egyetértünk. Milyen nagyra vagyunk a saját mágiánkkal. And the wit to know when it will not avail you, I think. We must try another way. Protected by your artifact, you can infiltrate his forces at Moonrise Towers, posing as a true soul. Find out what it is that makes him invincible, so we can strip him of his advantage. Once Ketherick is without his shield, the sword, together we assault his tower and put a final end to this blight. Azért van bennünk egy kis harcos vér is. You're the only one who can get inside the towers. You were born for this mission. Or made for it, rather. Besides, you need this. You need to heal yourself of your infection. Any cure starts with understanding the disease. Whatever magic Ketherick's using to control these tadpoles, it must be at Moonrise. Until then, we keep drinking wine when we meet. Na, ez jól hangzik. Before you go, there's somebody else you should meet. You're not our only secret weapon. Isabel. A faithful cleric of Saluna. And a light in the darkness. Csak Isabelt, ne. She cast the moon shield around the inn. Ja. It's the only reason we're still alive. She's upstairs in her chambers. Tell her I sent you, and she'll see you through the shadows safely. Nem, már megvan a lantern, meg minden. I'm sure it's very fine. Nagyon jól tudsz. But lanterns have a tricky habit of going out when you need them. Az nem fog. Let's not spurn what few gifts the gods choose to give us, Oké, most menni kéne beszélni Isabellel, de nem. Nincs kedvem hozzá, hanem szerintem kimegyünk és nézünk még valami balhét. Gyorsan belekeveredünk valamibe. Még szerintem nyugodtan lezavarhatunk egy jó harcot. Itt a közelben. Itt jön a kis pókica utánunk. Milyen szépen jön utánunk. Jó, ez az... Ezt mondanánk befele jövet is, ugye? Pókica. This place is protected. Igen, ez a hely védett. Or at least supplies. Pajzs van körülötte, Asgard pajzs védi. Vagy lehet, hogy ősi technológia. ZPM-mel működtetik, ugye? Aki ismeri a csillagkaput, azt tudja, miről beszélek. Aki meg nem, az most full kötőt, hogy miket pofázok itt össze-vissza. Nem baj ilyen későn, mert megesnek dolgok. Várjunk, nem tudom, erre van valami vajon? Valami vajon? Ó, ohoho. Ohoho. Hát, az ott nem túl jó dolog. A dolog ott van. Hogy kéne ezt okosan csinálni?
Ó, és látszik is, hogy néz. Néz. Ott néz. Lehet, hogy fogni kéne. És mondjuk kidobálok ide pár... mondjuk egy kis zsírt ide. Egy pohár zsír. 2 zsír. 3 zsír. That's a friendly looking shadow. Nem tudom, megidézem ide a kutyát. Aha. Na. Meglepődött pár. Vagy nem mi lepődtünk meg? Aha. A kutyát azt le is darálták. Jó van. Jó van akkor. Én szerintem felveszem a tűzpajzsot. Így ne. Még ott van messze mind a zsírtól, úgyhogy nem gyújtom be. Bár... nem tudom, megküldjem egy ilyen tűzgolyóval. ...49% tűz! Fire! Nem rossz. A többiek még rejtőzködnek, nekik is be kell szállni a háborúba. Hogy? Bent van Gél is. Nem tudta elsütni a cuccát. Hogy elcsúszott már? Csúsznak el a zsíron. Jó ötlet volt oda szórni. Shadowheart. Szerintem Shadowheart csak nyilazni fog egy ideig. Minél jobban lesebezze ezeket a dögöket. Mellé. Hát igen. Megesik. Így is jó. De rendesen bevédtük ezt a helyet most így. Úgy, nagyon jó. Szép. Hát ez sima ügy lesz. Hát ha még a pók is mondjuk ide fújna egy kis hálót. Ide. Az is jó. Van itt minden szöges dróttól kezdve hálón át, zsíron keresztül. Ja, és hát a pók az pórul fog járni így. El is felejtettem, hogy itt be tud rángatni oda. Nehogy minket ráncson be. Hát én se leszek már sokáig Darkman, úgyhogy ne is aggódj emiatt. Még szerintem lezavarjuk ezt a harcot, aztán utána megyünk a campbe és alszunk egy jót. Vagy lehet nem alszunk, csak megyünk a campbe, mert még van egy pihenés. Szerintem kilövök egy ilyen tűzgolyót. Tűz! Szép.
Begyúlt a zsír is, nagyon jó. Ajaj. Bakker, mekkorát sebeznek ezek. Ezek rohadt masszívak. Lehet, hogy kicsit elbíztam magam. Elbizony. 200 HP van annak a dörgnek. Óvatosabban kellett volna ezt a tűzigolyót lövöldözni. Tessék, rajtunk is van a dög. Oké, ez itt nagyon nem lesz vicces. Köszi szépen, Dark Moon. Neked is jó éjszakát. Oké, szerintem nem tudom, hogy most igyak egyet, vagy előbb verjek bele egyet. Beleverek. Gyönyörű szép ez a támadás. És így nem tudok inni, az a baj. Ráment minden energiám erre a támadásra. Nem baj, hát a Shadow át tud healingelni, majd azt megnézzük. Nem tud sebezni. Nem tud healingelni Shadow át. Júj. Ugye ezek robbannak halálkor, ugye? Meg is pusztultam a picsába, mi? Nem. Még élek. Oké, szerintem Astarja megpróbál felszedni engem. Hozzá úgy, hogy ide. Megfelelő biztonsági távba. Jó, ezek. Szép. Oké, még a nagy főnök van, meg ez. Got to press on. A rough tempest I will raise. És szegény Gale van legelől, aki a leggyengébb, ugye? Ő tankol. Úgy kell azt csinálni? Valamiért azt terjenti felé. Ami le is hányja. Nem már, most miért haltam be? Mibe haltam bele? Én mobil vagyok, nem vagyok mobil, nem vagyok elég mobil.
Hát healing az nem sokat segítene most. Próbálok egy ilyet. Nincs is sok healingem. Ja, itt volt bakker. Ki kellett volna húzni. Baj. Á, nem tudok elnyomni. Hát akkor szerintem kilövök mindent, amit csak tudok. Tűz. Aztán eljövök ide a lehető legmesszebb. Nem egyszerű ez. Bakker, megölte egy csapással azt került a picsába. Engem meg oda ráncikál maga elé. Ez mekkora egy kibaszott csaló az a szarhágyi. Még level 9-es, de akkor is. Mellé lövök, úgyhogy nagy esélyem van, azt imádom. Ez is mellé megy. Mondom én, hogy csaló. Na jó, van, valamit el kell nyomni, valami brutálisat. Nem, előbb is healingelni kell. Jaj, meg nem adtam oda Shadow Heartnak ezt. Jézusom. Oké. Ez egynek el van. Meg fogok halni a következő támadásban. Felesleges lenne oda dobni egy healinget. Ja, meg nem is tudok, mert útban van a dög. De Gélt is megölt a faszba egy ütésre. Simán elveszítjük ezt a csatát. Simán el fogjuk veszíteni. Nem tudok oda sem menni Shadow Hearthoz, hogy teleportáljunk innen. Hűha. Invisibility, legyek álcázott. Hát... Mi lenne, ami innen megmentene? Teleport arrow vagy valami? Ez a baj, hogy nincs egy se. Lehet, hogy muszáj vagyok invisibility-t. Mekkora gáz ez? Használjam el a Wall of Fire-t. Hát... Ez lehet, hogy ez így nem lesz jó. Aha. De mekkorát sebzett belém. Hát ez csúnya lesz.
Igen, odaránt, tudtam. Ez mekkora egy undorító támadás. Na, ezt nevezem én csalásnak. Fú, de undorító, egy rohadt szarháziak ezek. Még úgy volt, hogy megnyerem ezt, és mégsem. Na, addig nem megyek sehova, míg ezeket megnevelem. Mi a fene volt ez itt a végén? Lehet, hogy bekezdünk egy ilyen Wall of Fire-rel. Jó spell. Nem tudom, az ölte meg. Jó, az mondjuk egy undorító seggfej, az a dög. Egy kibaszott os szar. Hát addig jó, még így felzsírozom a... De milyen interrupted? First step is the hardest. Szerintem nem is kapcsolom be a pajzsot. Ez se kell még. Jaj, nem, többiek nincsenek harcban, az nem jó. Ez így most szar. Elbasztam szerintem. Szerintem ez el lett baszarintva. Elbizony. Ó, de még mennyire. Lehet hátraállással fog az egy eltelleni. Hát... Lehet talán így lenne a legjobb. Ja, immobil vagyok ráadásul. Igen, nem tudok onnan elmozdulni, az a nagy helyzet.
Ne! Tudtam, hogy de nem volt odaírva, hogy koncentráció, de gondolhattam volna. Ez most így megint szar. Ja, ez visszatöltés, ez kurva szar lett így. Az késő lenni, érződik. Ilyen baromságokat csinálok. Nem volt a scrollra írva, hogy megtöri a koncentrációt a Wall of Fire-nek, ugye? Majd ezt vissza fogom nézni. De ezek szerint nem mindig van kiírva. Gondolni is kellene ezt, tehát... Na várjunk, nem baj, legalább újra tudom csinálni, mert itt szar volt. Néhány dolog, amit nem úgy akartam. Tehát ide rakok inkább a lépcsőre. Hát úgy látszik, nem dobtam el. Hát biztos begyújtja a zsírt, ugye? Nem akarom. Ez is majdnem begyújtotta. Lenne, hogyha nem tudok hátrább jönni, ugye? Jaj, megint elbasztam, ezt nem hiszem el. Nem baj, most ha megússzuk. Igen, a golyót lövő mindenképp. De buták. Full hátrálás lesz itt. Pók az előre ment. Ide akarok majd egy Wall of Fire-t tenni. Ne! És meg vagyok kötözve. Nem tudok mozdulni, az a baj. Lehet megdobom még egy tűzgolyóval. Kurva gyökerek, nem engednek. Hogy bele.
Hát beledöglöttem, nézd meg. Need to act fast. Let's do this. Swords meet sorcery. With glee. A nagynak még rengeteg HP-je van. És nem sebez rá az a ütő. Nagyon nehéz lesz elbánni. A nagy az masszív. Ez nem is hat rá, ugye? Hungry for the slaughter. Szer vagyok használni a scrollt, és ide tenni magamat. Nothing will stand in my way. Allow me to demonstrate. Jézusom, de mi az? Miért vagyok leterhel vajon? Hát ez nagyon rossz. Ó, még ott is van egy. Ja. 72 HP. Hát nem sikerült lerángatni onnan. Ez mindenre immunis. Nem jó, hogyha van egy vele. Hogyha egyedül maradna ez a nagy dög, akkor valahogy talán még leszednénk. Meg vagyok kötözve. On it. De egy csapással megölje.
This is worth the cost. Ese ilyen volt amúgy. 25% esély, hogy ezzel bele tudok verni. Miért van ez rajtam? Érdekes dolgok vannak itt. Allow me to demonstrate. És megölt engem csak csapálni. Igen, ez a patch óta van így szerintem, mert azelőtt nem volt semmi ilyesmi képességük ezeknek, hogy együttésen megöl meg ilyenek. Legalábbis én nem emlékszek rá. És ugye azóta nem jártam itt. De ez is valami újdonság. Ja. Hát halottak vagyunk, úgyhogy... De jó, az a projected board, amit tud Gale. Tetszik. Jó nagyot sebzünk. Az is tetszik. Próbálj Shadow Heartot felhílelni. Miss, nagyon jó. Hányat tud ez ütni? Hát persze, hogy mellé. Nem, hát ezt is elveszítjük sajnos. Yeah. Some healing for a wizard in need. Onward. I don't fancy their chances. Hát. Outflank, outsmart. Yes, of course. Hát nincs az a kizárt dolog, hogy még hogyha meg is nyernénk ezt a csatát valami csoda folytán, akkor is ilyen pűr rosszi győzelem lenne, hát meg vagyunk dögleve. Ó, hogy fel is híleli. Na jól van, hát azért már ez tényleg pofátlanság. Na tovább. Úgy, hát kap be. Na jó, most kacok, szerintem az lesz, hogy ez a csata átkerül egy másik része, mert már úgy érzem, hogy fáradt is vagyok.
Aztán innen fogjuk folytatni ettől a résztől. Hát elég szomorú, hogy ez most így sikerült. Valamit kitalálok ezzel a szemétláda ellen, szerintem az lesz, hogy nem is tudom, mi lesz még. Az, hogy felzsírozzuk itt ezért úgy látszik, hogy kevés, mert mindig itt csináltam ezt meg eddig, csak ez sokkal erősebb lett. Level 9 meg minden, meg szerintem különleges képességeket is kapott, mert eddig ilyen villogó lófaszt nem tudott csinálni. Na mindegy, valamit majd kitalálok, hát nehogy már egy ilyen kifogjon rajtunk, nem is fog. Még úgyis, hogy most kifogott. De már érzem, hogy alig élek, úgyhogy muszáj vagyok lepihenni. De nem baj, mert holnap szerintem innen folytatjuk, legalábbis nagyon remélem. Addig itt fogunk googolni. Így googolva fogok aludni egy néhány órát, aztán innen jövünk. Na jó, macskacok, hát én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki esetleg majd megnézi ezt a csodálatos részt. Én kifejezetten élveztem ezt is, bár szerintem Baldur's Gate-ből még nem volt olyan rész, amit nem élveztem volna, úgyhogy reméljük, hogy ez így is marad. Úgyhogy találkozunk valószínűleg holnap, ugyanitt, ugyanekkor, vagy még korábban. Úgyhogy addig is sziasztok!